Ismét itt vagyunk, kisebb kihagyás után új podcasttel jelentkezünk, de hogy bepótoljuk a többhetes kimaradást, ezúttal nem kevesebb, mint 3 részes adással jelentkezünk. Az első részben jön a szokásos tematikus nagybeszélgetés, ezúttal a csillagászat és űrkutatás időszerű és szerintem igen izgalmas kérdéseiről, témáiról, majd a második részben bejelentjük egy remélhetőleg sokak érdeklődésére számot tartó új sorozatunkat, amely az egészségünket fogja érinteni. Végül harmadik felvonásként megismerkedhetnek a Szente László díj idei nyertesével. Ezúttal tehát kicsit több mint 2 órányi figyelmükre számítok, de hogy ne maradjon hiányérzetük, most is legelőbb azt szorgalmazom, hogy iratkozzanak fel hozzánk, így nem maradnak le egyetlen új tartalmunkról sem, mert feliratkozás esetén a YouTube üzenetet küld önöknek minden egyes esetben, amikor valami újdonságot felteszünk csatornánkra. Ehhez a képernyő alatt kissé balra található feliratkozás gombra, és mellette a kis csengő ikonra kell egyet kattintani, de ha a Facebookot választják, ott akarnak követni minket, ott a követem gombot kell egyszer megnyomni. Nagyon egyszerű ez, viszont ahhoz, hogy folyamatosan bővüljön közösségünk, elengedhetetlen. És akkor következzenek rövid előzetesek mai beszélgetéseinkből. Nem szokott eszébe jutni, hogy egyszer csak összecsuklik, kisodródik a világűrbe, belezuhan a napba a Föld? Azért ez egy nagyon stabil rendszer. Tehát ilyesmi nem fog előfordulni. Jól bejáratott, 4,6 milliárd éve működik. Nincs semmi okunk feltételezni, hogy egyszer csak úgymond elromlana, vagy valami megváltozna. Megadja nekünk a lehetőséget még legalább 1 milliárd éven keresztül, és nem is a Föld, hanem maga a nap, még legalább 1 milliárd éven keresztül megadja a lehetőséget, hogy itt a Földön létezzünk. De ha ebből a távolságból nézzük, tudatában annak a hatalmas képződménynek, ami a világűr, akkor nem nevetségesek az emberek Pitjáner földi harcai? Végül is semmiségek, érdektelenek a világűr szemszögéből nézve ezek, nem? Annyiból szerintem érdemes ilyen dolgokon néha szakítani egy kis időt, elmélkedni, nézni ilyen fotókat, belegondolni, mert kicsit helyen rak minket. Lakatos Labor címmel új egészségügyi sorozatba kezdünk, hiszen ahogy tapasztaljuk, egyre több embert érintenek a civilizációs betegségek, úgy mint a cukorbetegség, a szív- és érrendszeri problémák, vagy éppen a mentális egészség kihívásai. Kérlek, említsünk néhány témát, amit majd a sorozat egy-egy különálló részében meg fogunk beszélni. Hát ilyen lesz például az, hogy miért leszünk rákosak. Vagy, amit szintén kiírtunk magunknak, a depresszióról általában és nagyon konkrétan, ez is egy önálló adásnak lesz a témája, ugye? Abszolút, mint ahogy az is, hogy a D-vitamin az egy csodaszer vajon? Aztán a genetika forradalma, erről már egyszer 2-3 éve beszélgettünk, de az alatt is annyit fejlődött, hogy így mostanában utána olvastam a genetika, hogy külön jó lesz erről hallani az aktualitásokat. Az is egy érdekes téma lesz, hogy azt gondoljuk, hogy a kávé finom, de veszélyes. Biztos, hogy veszélyes? Az extra nehézségű magyar körülmények ellenére. És az igazán érdekel, mit szeret ebben a hivatásban, az oknyomozó újságírásban? Szerintem vannak egy csomó szépsége ennek a szakmának. Mondjon csak 2. Az egyik az, hogy minden apró részletet leellenőrizhetek, ha azt le kell írnom, hogy nem tudom, Orbán Viktor háza mellett hány fa van, akkor le tudok oda utazni, meg tudom számolni, egy hány fa van. Tényleg az ember aprólékos tud lenni, és ez nagyon jó, hogy minden mondatomért tudom vállalni a felelősséget, hogy tényleg úgy van, mert leellenőriztem, megnéztem, ott voltam. A másik dolog meg, hogy tök jók, hogy a cikkeink időtállóak. Tehát, hogyha eltelik egy pár év, amit mondjuk az orosz-magyar kapcsolatokról írtunk, kirobban az orosz-ukrán háború, azokat a cikkeket elővették mások, hivatkoztak rájuk, tehát időtállóak emiatt a cikkeink. Szerintem az tök jó, hogyha vannak olyan szerkesztőségek, vagy mondjuk ott van a Direkt 36, akik törekednek, hogy minél többet megtudjunk, be tudjunk bizonyítani dolgokat, dokumentumokat szerezzünk. Itt volt az
egész Pegasus ügy, tehát ez hihetetlen volt számomra, hogy Magyarországon megtörténhet, hogy a magyar kormány úgy dönt, újságírókat hallgat le, egy olyan kémfegyvert vett be újságírók ellen, amit más országban terroristák meg drogkártelek vezetői ellen bevetnek olyan emberek ellen, mint mondjuk én, aki emberekkel beszélget, politikusokkal beszélget. Ez kiderül. Jó régen, nagyjából 3,5 éve foglalkoztunk legutóbb csillagászattal és űrkutatással, pedig a csillagászat és az űrkutatás eredményeinek rendszeres követése az emberiség jövőjére vonatkozó távlatos gondolkodást is segíti. Például az olyan találmány, mint a James Webb űrtávcső, az univerzum korai időszakáról gyűjt adatokat, ezek pedig nagyban segítenek megérteni a világegyetem keletkezését és fejlődését. Vagy például a Mars kutatás, amelynek részeként a marsjáró robot a Marson az életnyomait kutatja, kőzet- és talajmintákat gyűjt, valamint új technológiákat tesztel a jövőbeli, már emberekkel történő Mars küldetésekhez. De az aszteroida eltérítési kísérletek, mint például a DART misszió sikeres tesztje, közvetlenül hozzájárulhat az emberiség védelméhez a potenciális földi veszélyektől. És ott van egy másik fontos űrkutatási kihívás, a Holdra való visszatérés, amelyet az Artemis program tűzött ki célként, és miközben ez alapvetően a Hold bázisainak kialakításához vezethet, ugródeszkát is nyújthat a távolabbi bolygók, így az előbb említett Mars eléréséhez is. Ezek a kutatások és technológiák tehát közvetlen hatással vannak a földi életre is, hogy csak a legegyszerűbbeket említsem, a GPS, a műholdas kommunikáció és az időjárás előrejelzés ezeknek az eredményeit már hasznosítja. Mai vendégünk Sárnecki Krisztián, a Konkoly-Thege Miklós Csillagászati Intézet kutatója, a Piszkés-tetői Obszervatórium vezetője. Pályafutása során nem csak több mint 5000 kisbolygót fedezett föl, hanem 4 üstököst is. A nevét több égitest is őrzi, van már tehát 4 Sárnecki üstökös és egy Sárnecki kisbolygó is. A következő tetemes időben vele beszéljük meg, hogy a legutóbbi találkozásunk 2021. augusztusa óta mi minden történt az egyik legizgalmasabb tudománycsoportban, a csillagászatban és az űrkutatásban, illetve a Földbolygón. Előre bocsátom, az én kérdéseim egy érdeklődő laikus kérdései lesznek, és sokszor nyilván pontatlanok, aminek az is oka, hogy egy egyszerű újságolvasó számára nem eldönthető, az újságok híradásai mennyiben fedik a valóságot. Márpedig mi, egyszerű halandók, nem a tudományos folyóiratokból tájékozódunk. Tehát vendégünk Sárnecki Krisztián, csillagász. Nem is értem, hogy telhetett el 3,5 év, hogy nem esett szó podcastünkben az én egyik kedvenc tudományterületemről, a csillagászatról és az űrkutatásról. Ebben a 3,5 évben, ha jól olvastam, utána találta meg ön a 4 üstököst, ezt a 4 üstököst. Ez nagyon nagy dolog, ugye? Csillagászatban talán ennek van a legnagyobb presztízse, mert sok évszázados hagyomány szerint az üstököseket a felfedezőikről nevezik el, akárhányat is talál, meg ez nekem egy gyerekkori. Én ezzel kezdtem 10 éves koromban, hogy üstökös, Héli üstökös. Akkor pont 86-ban az előttem magyar csillagász Lovas Miklós épp talált egy üstököst, azt láttam az újságokban, és hát de jó lenne egyszer egy ilyet, és hát évtizedekkel később sikerült. És akkor most már van Sárnecki üstökös is. Most már több is, úgyhogy már tele van az ég Sárnecki üstököse, már sok is lesz belőlük. Gratulálok! Köszönöm szépen. Mivel rég járt nálunk, röviden összefoglalom életrajzának főállomásait. Sárnecki Krisztián Budapesten született 1974-ben, 50 éves múlt. Anyja aktív korában pénzügyi asszisztens, apja számítástechnikai operátor volt, középiskolai tanulmányait a budapesti Móricz Zsigmond gimnáziumban folytatta, majd az Eötvös Loránd Tudományegyetem földrajztanári szakára járt, később a Szegedi Tudományegyetem fizika doktori iskoláját is elvégezte. Már 10 évesen elkezdett érdeklődni a csillagászat iránt, figyelmét korán az apró égitestek, az üstökösök és a kisbolygók keltették fel. Igen fiatalon lett a Magyar Csillagászati Egyesület tagja, 1996-tól 2012-ig pedig már az Egyesület titkáraként tevékenykedett.
Az elmúlt évtizedekben több ezer kisbolygót és több szupernóvát fedezett föl, 2022. január 1-én pedig az év első üstökösét sikerült felfedeznie, melyet aztán róla neveztek el, erről volt szó az imént, ugye? Ezzel Sárnecki Krisztián a harmadik magyar lett, aki üstököst fedezett fel. Miközben szenvedélyes csillagász, rendkívül termékeny író is, eddig több mint 400 publikáció jelent meg különböző fórumokon. Keresztúri Ákos csillagász kollégájával Célpont a Föld címmel írt könyvet, majd következett a Magyarok a Naprendszerben és azon túl című kötete. Tavaly megkapta a Magyar Csillagászati Egyesület legrangosabb elismerését, a Kulin György díjat, és ugyancsak 2024-ben megválasztották a Nemzetközi Csillagászati Unió tiszteletbeli tagjának, ami jelentős elismerése eddigi szakmai munkájának. Nős, egy 15 éves kislány édesapja. Úgy lehet önt elképzelni, mint akinek minden figyelmét és idejét szenvedélyesen a csillagok vizsgálata köti le? Igen, én gyakorlatilag minden ébren töltött órámban a csillagászattal foglalkozom, és lehet mondani, hogy kicsit egysíkú, mert tényleg másra, nem nagyon kis sportra szoktam meg időt fordítani, de valahogy nekem gyerekkorom óta ez be van akadva, és ez tényleg annyi örömöt ad meg, olyan sokszínű, hogy kitölti az életemet. Egy-két mondatban összefoglalná, hogy mi a szép az ön tudományában, a csillagászatban? 2 dolgot mondanék. Az egyik az, hogy a világegyetem elképzelhetetlenül nagy a mi dimenzióinkhoz képest, a földi dimenzióhoz képest, és szerintem az nagyon csodálatos, hogy ha kicsit összeszedjük magunkat, akkor ez az elképesztő struktúra belefér ide a pici fejünkbe. Bár ez nem a csillagászatban szép, hanem az emberben a nagyszerű. De valószínűleg ez kell egy kicsit a csillagászattal foglalkozni, hogy ezt úgy átérez az ember. A másik, hogy ugye emberrel a Holdon túl még nem nagyon, és maximum a Mars szerintem, ami belátható, ugye űrszondákkal a naprendszer, de azon kívül nem fogunk eljutni belátható időn belül sehova. És mégis abból, hogy ezek a kis fénypontok, csillagok, meg összeálló galaxisokból jönnek felénk a fotonok, és ezeket észleljük, és megfejtjük, hogy mennyi mindent tudunk a világegyetemről, és ez egy milyen fantasztikus dolog, hogy nem érinthetjük meg, csak energia, tulajdonképpen energia jön felénk, de a csillagászatnak az évszázados, évezredes fejlődése azt, hogy ezt szépen lassan lépésről megfejtettük, kikódoltuk, és az egész hatalmas struktúrát szintén így ismerjük, felismerjük, egész sok mindent tudunk róla. Nem mindent, de egész sok mindent megtudtunk róla. Akkor mindjárt bele is kezdünk számos mára előkészített témánkba, de előtte bejelentkezik támogatónk. Kívánságok maguktól nem válnak valóra. Raiffeisenbank. Váltsd velünk valóra! Ma Sárnecki Krisztián csillagásszal beszélgetek időszerű csillagászati űrkutatási kérdésekről. Kezdjük talán azzal, hogy ön szerint mi volt az elmúlt évek legjelentősebb felfedezése vagy felismerése a csillagászatban? A gravitációs hullámoknak a felismerése. Mert egy új ablak nyílt az univerzumra. Az, hogy a térnek a rezgéseit, a körülöttünk lévő térnek az elképesztően finom rezgéseit tudjuk érzékelni. Ezáltal milliárd fényévekre összeolvadó fekete lyukak vagy neutroncsillagoknak a jelenséget tudjuk látni. Ez egy teljesen új ága a csillagászatnak. És ön szerint mi volt az elmúlt évek legfontosabb technológiai fejlesztése az ön tudományában? Jelen pillanatban már épülnek az első 30 méteres távcsövek itt a Föld felszínén. Ugye eddig 10 méter volt a maximum, most lesz egy óriási ugrás. Ha azok elkészülnek, az egy nagy technológiai lépés lesz. Mert 100-szor halványabb dolgokat fogunk tudni megfigyelni, illetve egyre inkább úgy tűnik, hogy vannak az univerzumban akár csak másodpercekig tartó csillagkitörések a rádiótartományban, fénytartományban, amit most kezdünk úgy érzékelni, hogy vannak, de kicsik a távcsöveink ahhoz, hogy ilyen gyors jelenségeket rögzítsenek, de ezek a nagy távcsövek sok fényt gyűjtenek össze, és valószínűleg ezekre a gyors jelenségekre, amiket eddig nem ismertünk, ezekre fogunk választ kapni a következő 1-2 évtizedben. Minden pici mozaik fontos lehet, mert lehet, hogy ott lesz valahol az a titok elrejtve, amit a sötét energia keretében néhány évtizede, a sötét anyag keretében most már egy évszázada keresünk hiába.
És az, hogy Elon Musk SpaceX űrkutatási vállalatának Super Heavy hordozó rakétája már nem elég a Föld légkörében, hanem képes visszatérni a kilövő állásra, és újra felhasználható. Ez például mit jelent az űrhajózás szempontjából? Nagyon sok pénzbe kerül legyőzni a Földnek a gravitációs mezejét, és eddig egy rakétával, egy fellövés utána elég a légkörbe, vagy elszállt. Az, hogy ő megoldotta, hogy ezek sokszor újra felhasználhatóak legyenek, ez borzasztóan lecsökkentette az árat. Visszatér, újra felhasználható, nem vészel, és lássuk be, magánvállalat sokkal rugalmasabban működik, mint mondjuk a nagy állami cég, ugye az Egyesült Államokban a NASA, akár majd a Holdnak, a Marsnak a meghódítása mind kevesebb pénzbe kerül, és itt a pénz az egy nagyon nagy úr, pláne az állami programoknál, de a magánprogramoknál is, nyilván aki ebből üzletet csinál, ott nagy nyereséget akar, ott minél alacsonyabb a bekerülés jár, egy műholdnak a felbocsátása, és aztán a műholdnak az eredményeit, adatait, felvételeit, méréseit pedig el lehet adni a piacon, és akkor ebből profit lesz. Ugyanakkor a sikereket kudarcok is kísérik, hiszen a múlt héten, de minden esetre a közelmúltban, miközben a hordozó rakéta ismét sikeresen visszatért a kilövőállásra, maga a Starship űrhajó percekkel az indítás után szétesett az űrben, ezért a mexikói öböl felett közlekedő légitársaságok kénytelenek voltak módosítani az irányt, hogy elkerüljék az ütközést a lezuhanó törmelékkel. Ez már a Starship, ha jól emlékszem, 7. pilóta nélküli tesztrepülése volt. Ilyenkor módosítanak valamit, ami nem működik jól, vagy a szétesésnek egyszerű szerelési hiba az oka? Itt módosításról van szó, ez a második fokozat, ami balesetet szenvedett, ebben rengeteg újítás volt most ebbe a kísérletbe, és ott valami nem sült el jól, de egyébként pont ez a fejlesztési stratégiájuk is, aminek a repülők persze nem örülnek, hogy nem tesztelnek olyan nagyon sokat és kevés fellövés, hanem sokat lőnek föl, sokat próbálkoznak, és ebben benne vannak a balesetek, de abból igyekeznek tanulni, és úgy előre lépni. Van valami az univerzumban, amit ugye sötét anyagnak és sötét energiának neveznek, ami állítólag a világegyetem 80-95%-át alkotja. Igen. Az embernek az a benyomása, hogy sok mindent, amit nem értünk, a sötét anyaggal magyarázzuk, ezt viszont nem ismerjük. Egyáltalán van esély rá, hogy valaha is közelebb jutunk a sötét anyag megismeréséhez és megértéséhez? Biztos ön is olvasta, hogy most például azt magyarázzák a sötét anyaggal, hogy a tejút közepén a csillagok nem a szokásos életutat járják be, mert egyszerűen nem öregszenek. Szóval a kérdésem az, hogy van-e esély rá, hogy valamikor is többet és konkrétabbat fogunk megtudni a sötét anyagról? Valóban ez egy fogas kérdés. Az említett jelenség, ez egy elméleti, lehetséges magyarázat arra, amit látunk, bár nem nagy számú csillagnál, de ugye ott a tejútrendszer közepén ott mintha valami táplálná őket, amit viszont nem látunk, és ebből gondoljuk, hogy esetleg valamilyen módon a sötét anyag ott közbelép, kapcsolatba lép mégis ezekkel a csillagokkal, és úgymond fiatalítja őket, táplálja őket friss tüzelőanyaggal, de ez egy merőben elméleti felvetés, mert hogy nagyjából már 100 éve tudjuk, hogy létezik a sötét anyag. Honnan tudjuk a sötét? Onnan, hogy gravitációs hatása van. Tehát például látjuk, hogy forognak a galaxisok, a mi galaxisunk és a tejútrendszer is van egy forgása, és ez a forgási sebesség, ez olyan nagy, hogyha csak a látható anyagnak a gravitációját számoljuk bele, akkor szétrepülnének a galaxisok. De nem repülnek szét, de hát ezért a csillagászatban sok ilyen volt, hogy sokáig kerestünk valamit. Ugye a gravitációs hullámok is csak ugye egy előrejelzés volt Einstein által, aztán kellett több mint 100 év, mire megérett rá technológia. Egyébként van összefüggés, van kapcsolat a fekete lyukak és a sötét anyag közt, vagy csak a nevük közös valamelyes, tehát hogy sötét és fekete? Csak a nevük közös. Ugye a fekete lyuk azért fekete, mert hogy nem tud róla elszabadulni a fény sem, meg semmiféle információ, tehát elfben nem látjuk magát, azt a térrészt, amit ez elfoglal, azt az égitestet. Ugye a sötét anyag pedig valószínűleg nagy kiterjedésű, behálózza az univerzumot, sokfele előfordul, de nagyon nehezen lép kapcsolatba bármivel. Ugye a fekete lyuk az meg egy agresszív kapcsolatban, környezetével nagyon erősen kapcsolatban lévő, tulajdonképpen tömeg-anyagsűrűsödés az univerzumban.
Remélem jól mondom, a szupernovák a napnál nagyobb tömegű csillagok végső nagy robbanása, melynek során a csillag nagysága néhány hónapon keresztül egy átlagos galaxiséval vetekszik. Nos, a szupernovák az óriás csillagok halálával, végső robbanásával keletkeznek, és iszonyúan megnövelik a kozmikus sugárzást, miközben a nap fényének, ha jól emlékszem, 500 milliárdszorosát bocsátják ki. A kozmikus sugárzás 100 fényév távolságban is meg 100-szorozódik. Vannak-e olyan robbanás előtt álló óriás csillagok, amelyek mondjuk a naprendszert veszélyeztetik? Nincsenek, nem ismerünk ilyet. Ismerünk olyan csillagokat, óriás csillagokat, amelyek ilyen robbanás előtt állnak, de ezek mind ilyen, a legközelebbiek is ilyen 500-1000 fényéves távolságra vannak tőlünk. Ilyen a téli égen, most az Orionban a Bételgőz, nyáron a Skorpiónak a fő csillaga az Antares, ezek ilyen vörös óriás csillagok, bár elképzelhető, és inkább valószínű, hogy még 10 000 évekre vannak a robbanástól, de ez egy olyan távolság, amiről úgy gondoljuk, hogy teljes biztonságban vagyunk, és nagyon szeretnénk már látni egy ilyen robbanást, mert biztos, hogy gyönyörű szép lesz, ez egy nagyon-nagyon fényes, tehát mondjuk a telehold fényével fognak ragyogni néhány hétig. De ezek a naprendszert nem fogják veszélyeztetni. Nem, ezek a naprendszert nem veszélyeztetik. Na most rátérve egy másik kérdés, illetve még ezzel összefüggésben. A James Webb űrtávcső elődje, a Hubble nyomán egy különleges csillagrobbanást fedezett fel, ha jól tudom, 10,2 milliárd fényévre tőlünk. Ebből a tudósok arra a következtetésre jutottak, hogy a világegyetem nem a már korábban megállapított és elfogadott sebességgel tágul. De nem értem, hogy miért fontos az, hogy 67 vagy 73 kilométerrel tágul másodpercenként a világegyetem, mert ugye ezek az adatok versenyeznek egymással. Igen. Megfigyelések egyik fele azt mondja, hogy 68, és az nagyon biztos, a másik meg ilyen 72-73, és az nagyon biztos. De miért fontos ez? Nem tudom, hát egy mérnök se szereti, ha épít egy hidat két oldalról, és 5 centivel eltér a különbség. Ugye most a James Webb megerősítette a Hubble méréseit, tehát felmerült, hogy esetleg a Hubble valami mérési hiba, de hát van 2 független mérés, azt már elfogadjuk. És egyébként ez a világegyetem korára jelent különböző értéket, nem nagyon, tehát nem ha mondjuk felmerül, hogy 80 vagy 85 km/s, ez az már jelentős korváltozást jelentene, de igazából azért érdekes ez, mert azt mutatja, hogy valamit nem tudunk, valahol valami nem stimmel. Viszont akkor el kell kezdeni, illetve folytatni kell a gondolkozást arról, hogy valahol vagy a modell, vagy az, amit gondolunk a világunkról, a világegyetemről, az nem teljesen kerek. Egyébként hol tart az exobolygó kutatás, azaz az idegen napok körül keringő bolygók felfedezése? Hányat fedeztek fel, és mennyiben segítette ezt a 2019-ben fellőtt európai űrteleszkóp, a KEOPS? Körülbelül 6000 más csillag körüli bolygót ismerünk, illetve az is kiderült ennek a statisztikai bővítésével, hogy gyakorlatilag 10 csillagból 9-nek vannak bolygói. Ezt megtudtuk, ez egy nagyon nagy felismerés volt. A KEOPS az már nem ilyen bélyeggyűjtő munkát végez, az már úgy mondjuk, hogy egy karakterizáló űrtávcső, tehát az eddig felfedezett rendszerek közül, amelyik érdekes, az 5000-ből néhány tucat, néhány száz, azokra adott időben kutatók kérése alapján ráfigyel, és méri a fényességüket, nézi, hogy ezek a bolygók elhaladnak a csillagok előtt és elhalványul, és így próbálunk meg több információt szerezni. Tehát elkezdtük most már a mennyiségi vizsgálat után minőségileg nézegetni ezeket a planétákat, hogy végsősorban ugye, hogy melyik lehet alkalmas az életre. Na hát pont ez az. Mi lenne a jelentősége annak, ha a Földhöz hasonló exobolygót találnánk, amikor úgyse tudunk átköltözni oda? Ha csak úgy találjuk, az még csak egy remény. De hát nyilván, ha megtalálnak egy nagyon hasonlót, akkor oda mindent ráirányítanánk, és csak megpróbálnánk kideríteni, hogy van-e ott élet. Mert egy másik élhető bolygónak, vagy életnek a felfedezése, azt mondom, hogy mindent jelentene az emberiség számára, hogy most egyedül vagyunk az univerzumban, kvázi egy fatális véletlennek az eredményei lennénk, vagy az élet az egy általános, ha már 2-szer legalább előfordulna, tehát találnánk még egyet, akkor az már egy óriási arra mutató jel lenne, hogy akkor az univerzum tele van élettel.
Tehát ez szintiszta módon a tudás miatt fontos. Illetve hát ugye azt nem szabad elfelejteni, hogy van olyan reményünk, és ezért nagyon nagy remény, hogy talán még itt a naprendszerben is érdemes kutakodni ebbe a témába, és hát az azért lenne jó, mert ott viszont reális, hogy oda tudnánk menni, és akár egy mikroszkóppal is megvizsgálni egy idegen életformát, hát akkor nagyon kirúgnánk a hámból. Azt lehet tudni, hogy mi lesz az univerzum végzete, megsemmisül-e valaha is? Kiderült, hogy az univerzum gyorsul, tágul. Ez egy eléggé váratlan felfedezés volt. Azt gondoltuk, hogy ezt a szétrepülést, ezt az ősrobbanás óta tartó tágulást, ezt majd az anyagnak a gravitációs vonzása lassítja, megállítja és visszafordítja. Ez talán még egy jobban emészthető dolog lett. Valamerre akkor jön a nagy recs, és az egész újraindul. És akkor mondjuk feltételezhetjük, van egy ilyen ciklikussága a világegyetemnek, és ez úgy jól is passzol. Ez, hogy gyorsulva tágul, és most úgy tűnik, hogy a végtelenségig tágulni fog, ez egy sokkal nehezebben emészthető és magyarázható dolog. És hát a végső sorsa az akár a teljes halál lesz, hogy annyira nagy túlsúlyba jut ez a sötét energia, hogy nemhogy fekete lyukak esetleg maradnának, és, vagy ilyen csillagtetemek, tehát hogy elsötétedik az univerzum, de azért marad benne valami anyag, de az is elképzelhető, hogy ez a hatalmas energia szét fogja tépni az atomokat kvarkokká, és tényleg egy ilyen leves lesz az egész. Olyan formában, olyan összetételben, ahogy most ismerjük, valószínűleg nem fog létezni. Bárki megijedne, itt ilyen 100 milliárd évekről beszélünk. Tehát ez egy nagyon merőben elméleti dolog, de ez is olyan, amire kíváncsiak vagyunk. Ha már az előbb szóba került, mit jelentett az űrkutatás számára a James Webb űrteleszkóp, amelyet 2021-ben lőttek fel? Mennyivel tud többet mást, mint az 1990-ben pályára állított elődje, a Hubble űrteleszkóp, amelyet már többször javítottak és többször ki akartak vonni a forgalomból? Jóval nagyobb a tükrének az átmérője, ezen múlik a fénygyűjtő képesség, 100-szor halványabb égitesteket észre tud venni, és le tud fotózni, és ez nagyon fontos a számunkra. Ugye 2,5 méter helyett 6,5 méteres tükör gyűjti a fényt, ez felületben még nagyobb növekményt jelent, és ez a 100-szor halványabb, ez körülbelül annyi, mint ha fölnézünk az égre, és a legfényesebb és a leghalványabb csillag, amit látunk, azok között körülbelül 100-szoros a különbség. Tehát ez egy elég nagy ugrás. És ez új ablakokat nyit meg az univerzumban, ez nagyon fontos, ez a 100-szoros halványodás. Így már látjuk gyakorlatilag az első galaxisokat az univerzumban néhány 100 millió évvel az ősrobbanás után. Ezt a Hubble még nem tudta, tehát egyrészt nagyon távoli dolgokat. A másik, amit várunk, furcsa módon azok meg nagyon közeliek, pont az exobolygók, hogy ez a nagyobb tükörátmérő, ez nagyobb felbontást is eredményez, tehát jobban széthúzza a dolgokat. Egy bolygó távolabb látszik a csillagától, jobban el tudjuk szeparálni, több fény gyűlik az apró bolygóról, és reméljük, hogy bolygó légköröket tudunk elemezni, azon az úton haladva, hogy találunk-e olyan légkört, ami hasonlít a Földére, és akkor ott el lehet majd kezdeni kutakodni az élet után is. Közbevetőleg jutott eszembe, hogy azt tudná érzékeltetni, hogy mi a különbség az ön kisbolygó kutató teleszkópja, meg a nagy és híres űrtávcsövek, például a James Webb vagy a Hubble fizikai jellemzői és feladatai között? Ég és föld, tehát teljesen más liga, de én abban mindenképpen jobb vagyok, hogy az én kisebb földi távcsöveim sokkal nagyobb területet látnak az égből. Tehát ezek az űrtávcsövek nagyon klasszak, nagyon sok fényt gyűjtenek össze, nagyon modernek, de minden egyes expozíció, mint a kis kulcsukon néznénk csak az univerzumra. Ez az optika törvényeiből van így, tehát ezek nagyon halvány dolgokat látnak, csak iszonyú pici területen az égből. Én nem látok közel sem olyan halványakat, de ezek a kisebb távcsövek szintén ilyen optikai törvényekből adódóan sokkal nagyobb területet látnak az égből, és ezzel én boldog vagyok, mert nekem ez kell. A kisbolygók kereséséhez ez kell, a kozmológiához, meg az exobolygók kutatásához meg amaz kell. Olvastam, hogy a csillagászok régóta lobbiznak azért, hogy tiltsák be az olyan alacsony magasságon keringő műholdrendszereket, mint amilyen Elon Musk Starlinkje is, mert a mini műholdak sokasága zavarja a munkájukat. Így aztán a Starlink most egy, azt hiszem, alacsonyabb földkörüli pályát tesztel azért, hogy javítson a helyzeten. Adott esetben, és ezért hozom szóba, az ön munkáját is zavarják ezek a fényes műholdak? Nekem is volt olyan, hogy több felvételt csináltam az égről, és az egyik felvételen
pont a felfedezendő kisbolygón ment át a műhold. És ez például azt jelenti, hogy több felvételt kell készítenem ugyanahoz a tudományos munkához vagy felfedezéshez, hogy ki tudjam szűrni a műholdak által elrontottakat. És ez igaz a nagy, sokkal nagyobb, sokkal drágább programokra is. Egyszerűen kárt okoz tudományos, és egyébként anyagi kárt is az, hogy ezek a műholdak itt szaporodnak, és még fognak, de megmondom őszintén, szkeptikus vagyok, hiszen az egy biznisz, és ott a csillagászoknak a kérése szava, sajnos attól félek, hogy nem fog sokat számítani. Én úgy tudom, hogy inkább próbálják olyan bevonattal ellátni ezeket a Starlink meg egyéb műholdakat, hogy kevesebb fényt verjenek vissza, és sötétebbek legyenek, de igazából ez nagyjából annyit ér el, hogy mondjuk a szabad szemes, az égboltnak a látványát, mikor föltekintünk, azt nem rontja el, mert szabad szemmel nem látjuk ezeket a műholdakat. Nem az van, hogy a 3000 csillag mellett 20 000 fénypont meg műholdként majd mozog, és akkor teljesen tönkre megy az égünk, de amint előveszünk egy távcsövet, és több fényt gyűjtünk össze, azoknak a képei már látszanak ezek a műholdak, és látszani is fognak. Úgyhogy félek tőle, hogy bármennyire is nem szeretjük, én egyenesen utálom ezt a nagy műholdfalat, tehát ezzel meg kell tanulnunk együtt élni. Szóba hoznék akkor most valami mást. Már az 1800-as évek közepétől keresik ugye a naprendszer 9. bolygóját. Ez a feltételezések és számítások szerint egy kétszeres földméretű bolygó volna a naprendszer külső peremén. Egy dolgot magyarázzon meg, kérem, hogy lehet az, hogy látjuk a kicsi Plutót, látunk sok ezer fényévre lévő csillagokat, sőt bolygókat, de nem találnak meg egy bolygót a saját belátható naprendszerünkben. Ez hogy létezik? Hát szerintem úgy, hogy nem létezik. Ez a 9. bolygó, bármennyire is ezt állítják kollégák, és nagyon-nagyon sok állítás elhangzott ezzel kapcsolatban. Én most azért lepődtem meg az ön válaszán. Igen, tehát ugye maga az 1800-as évek, az ott kezdődött ugye, hogy felfedeztük az Uránuszt, az első távcsöves bolygót, de még nem ismertük a Neptunuszt, és ahogy teltek az évtizedek, az Uránusz nem úgy mozgott, mint ahogy azt a newtoni elmélet mondta. A legegyszerűbb megoldásnak azt tűnt, hogy van még egy ismeretlen hatalmas tömegű bolygó, az egy kicsit húzza a gravitációjával a már ismert Uránuszt, és ez adja a problémát, és ha elég ügyesek vagyunk, akkor ebből az elmozdulásból, az Uránusz pályaletéréséből ki tudjuk találni, hogy hol van a letérítő tömeg. És ezt kitaláltuk 1835-ben, a naprendszer 8. bolygóját, a Neptunuszt. És miután felfedezték, a további évtizedekben még mindig nem mozogtak rendesen. Logikus volt a következtetés, hogy a 7. és 8. bolygó azért nem mozog rendesen, mert van egy 9. Erre jött rá Plutónak a felfedezése, csak hogy a Plutóról kiderült évtizedek alatt, hogy nincs elég tömege ahhoz, hogy ezeket a két nagy bolygót befolyásolja, majd miután 86-ban és 89-ben a Voyager 2 szonda elrepült az Uránusz és a Neptunusz mellett, és az elrepülés ugye, hogy elhajlott a gravitációs terükbe a szonda a két bolygónál, pontosabban meg tudtuk mondani a bolygók tömegét, mint ahogy azt korábban ismertük, így eltűntek ezek a hibák, tehát már nincs egy nagy tömegű bolygó, egy 9. a naprendszerben. Ugye a Plutóról azt gondolták, hogy akkora, mint a Föld, de mikor? 1978-ban felfedezték a Charon nevű holdját, így sikerült megállapítani a Plutó valós dimenzióit, és kiderült, hogy átmérője mindössze 2/3, de nem a Földnek, hanem a holdunknak. Igen. Most új kategóriát találtak ki nekik, törpebolygónak hívják. Igen, ugye az amerikai csillagászoknak ez nagyon nem tetszett, mert a Plutó volt az egyetlen amerikai felfedezésű bolygó. Ugye Uránusz, Neptunusz azt Európába találták. És megfosztották őket, és persze a világ csillagászainak többsége az amerikai, de hát 2006-ban már tarthatatlan volt ez a dolog, annyi szakmai ér volt ellene, hogy a Plutót le kellett fokozni, találták neki ezt a törpebolygó státuszt, találtak még sok másik égitestet abba a távolságba, tehát az valójában egy törmelékzónának a nem is legnagyobb darabja a Plutó, hiszen ez az Eris nevű égitest, ez nagyobb nála, de az amerikai kutatók, akik ezt előrejelzik, toldozgatják, foldozgatják is az elméletüket, mindig új számításokat hoznak be, ami részben azzal is indokolható, hogy új ismeretek vannak, de hát azzal is, hogy ők is érzik azt, hogy nem találjuk meg, az szóval lehet, hogy valami más okozza. Többet jelent. Többet, és én úgy gondolom, hogy megtaláltuk volna, tehát itt valami más magyarázat kell erre a jelenségre, nem pedig egy 9. bolygó.
A NASA New Horizons nevű szondája 9 év utazás után 2015-ben érte el a Plutót és Holdját, ekkor 7,5 milliárd kilométerre volt a Földtől, és kezdett el adatokat küldeni a kutatóknak, amelyek hát szenzációs 4,5 óra alatt ugye elérték a Földet. Ezek a közember számára hatalmas technikai teljesítmények, ahogy az összes többi űrszonda is. A tudásnak, amelyet így szerzett az emberiség, természetesen van önértéke, de van-e gyakorlati haszna, azt kérdezem. Ezek a távoli égitestek 2 dolog miatt fontosak. Egyrészt vélhetően sokkal eredetibb formában, őseredeti formában őrzik azt az anyagot, amivel a naprendszer kialakult. Ez leginkább azért fontos nekünk, azért kéne tudni, hogy milyennek voltak az eredeti állapotok meg anyagösszetételek, mert hogy igazság szerint mind a mai napig nem értjük pontosan, hogy alakult ki az élet. És lehet, hogy itt el van rejtve. Tehát ezért érdemes ezeket a távoli égitesteket vizsgálni. A másik, amiért érdekesek, ez egy hosszú távú probléma, de furcsa mód azok az égitestek, amik a Földet veszélyeztetik, azok ebből a távolból erednek. Tehát onnan jönnek be, ahol a Plutónak a térsége van. Tulajdonképpen ez egy nagy égitest raktár, ami ott van 4,5 milliárd éve, mielőtt kialakult a naprendszer, és az, hogy a Földet most is veszélyeztetik kisbolygók, az annak köszönhető, hogy onnan kintről az óriás bolygók, mint ilyen biliárdját, vagy ilyen paritjaként belögdösnek ilyen nagyméretű égitesteket, és így van 4 milliárd éve utánpótlása azoknak az égitesteknek, amelyek időnként a fejünkre pottyannak, vagy a dinoszauruszokat kipusztítják, és ezért ezek a távoli, látszólag számunkra már érdektelen égitestek is így válnak érdekessé. Októberben lőtték fel a NASA Europa Clipper bolygókutató űrszondáját, amely a Jupiter 4. legnagyobb holdját, az Európát tanulmányozza majd, ha 2030 körül odaér. Az Európa nagyobb a Plutónál és az Erisnél is, és kőhold, ugye jól mondom? Bizonyára sok mindent kutat majd a szonda, így azt is, hogy a hold felszínét borító jég alatt valóban olyan folyékony, langyos vízből álló óceánok vannak-e, amelyekben minden összetevő adott az élet kialakulásához. De amit kérdezni akarok, hogy miért kutatjuk ilyen elszántan a naprendszerben szinte mindenütt az élet nyomait? Nagyon sok minden megváltozna a gondolkodásunkba, hogyha tudnánk, hogy alakult ki. Az, amit találunk, az ugyanilyen, független, van-e kapcsolat köztünk, létezik az életnek a vándorlása. Ha bármit is találunk valamelyik naprendszerbéli holdon, ott van rá esély, nem is másik bolygón, hanem a naprendszer egyes holdjain, nagyon meg fogja változtatni szerintem az élethez való hozzáállásunkat. Lehet, hogy ez ilyen naív vagy túl álmodozó gondolat, de én azt gondolnám, hogy más planétákon és pláne egy sokkal, vagy holdakon egy sokkal kevésbé fejlett életnek a felfedezése és miatt jobban megbecsülnénk a saját bolygónkat, a saját létünket, ezt a kedvező környezetet, és hát erre most nagyon szükség van az ismert földi folyamatok miatt. Gondolja, hogy pont azért, amit itt legutoljára mondott, hogy az ismert földi folyamatok, itt nyilván a klíma, meg egy csomó minden, ami a pusztulás felé vezető utat jelöli ki az emberiség számára, szóval gondolja, hogy egy ilyen felfedezés valamelyest úgy hatna vissza a tudatunkra, hogy megbecsülnénk azt, amink van? Hiszek abba, hogy ez békésebbé tenni a Földet, vagy jobban megbecsülté, de a tudományos eredmény is nagyon nagy lenne. Tehát tényleg már az, hogy ott is DNS, ott is ez a spirál, ott is RNS, ugyanezek a biokémiai folyamatok vannak, vagy más folyamatok. Egyébként érdekes módon, hogyha biológusokat kérdezünk, én úgy tudom, a többség az nagyon szkeptikus. Azt mondják, hogy ez ha nem is egy tévedésnek az eredményei vagyunk, de annyira speciális a földi élet, annyi szerencsés faktor kellett, hogyha azt feltételezzük, persze, hogy természetes úton alakult ki, amit én tudósként abszolút ebben gondolkodom, hogy valószínűleg ez nem sokszor, ők azt mondják, hogy ez szerintük nem sokszor történt meg az univerzumban. Én ugye csillagászként, meg a nagy számok törvény alapján ismerve azt, hogy hány bolygó, hány lehetőség van az univerzumban, én többen gondolkozom, vagy nagyobb számban.
Követhetetlen mennyiségű amerikai, kínai, indiai, japán és európai űrszonda kereste fel a Marsot a 1960-as évek eleje óta, amikor az első szovjet és amerikai szondák ugye elindultak a bolygó felé. Ön e tekintetben mit tart a legjelentősebb felfedezésnek? A legjelentősebb az az, hogy a Mars nem nagyon opció számunkra egy Föld 2.0-nak, vagy egy B-oldalnak. Nagyon ellenséges környezet, nagyon más, mint a Föld. Vannak hasonlóságok, de mégis nagyon más. Tehát a Mars az igazából nem opció annak. Hogyha a Földet teljesen tönkretesszük, akkor majd jöhet a Mars. De az elképzelések szerint mit nyer majd az emberiség a Marsra indított, már emberekkel tervezett űrutazással? Attól tartok, hogy csak dicsőséget. Tehát ez ugyanaz, mint a Holdért folytatott verseny annó, de a Marsnál ez egy hatalmas presztízs kérdés lesz. Na de egy presztízs kérdése, ilyen mennyiségű pénzt költünk? Ez a Musk fiú is megkereste, ott vannak a 100 milliárdja, hát mit csináljon vele, most számolgassa, vagy valami? Hát akkor tulajdonképpen nem is akkora baj, hogy megpróbálunk eljutni a Marsra. Nagyon kockázatos kísérlet lesz, ha egyszer ebbe belevágnak. A legkockázatosabb, tehát talán még a korai ilyen hajózó Magellánnak az útja, meg Kolumbusznak az útja, annál is egy veszélyesebb manőver lesz, hiába az új technika, de azt hiszem ez csak arra megy, hogy ki csinálja meg először. És amit laikus aggyal tényleg csodának tarthatunk, a Voyager 1 és 2 űrszondát, amelyeket lassan 50 éve, 1977-ben indított útnak a NASA, és amelyek még mindig küldik az adatokat a Földre, noha már kiléptek a belső naprendszerből. Igaz, hogy egyre több hír arról is érkezik, hogy fáradnak, elhalnak a műszereik, legalábbis a Voyager 1, de az embernek az az érzése, hogy a földi irányítók valami hihetetlen kreativitással próbálják életben tartani a műszereket, úgyhogy csak nem egy napba kerül, amíg egy utasítás eljut a szondára, amely nem kevesebb, mint 24 milliárd kilométerre van a Földtől, jóval túl már a Plutón, az úgynevezett csillagközi térben. Szóval azt akarom megtudni, hogy vajon meddig bírják, és mi mindent tudnak meg még tőlük. A Voyager 2-től kaptuk például az első és mindeddig egyetlen képeket az Uránuszról és a Neptunuszról, mert elrepült mellettük, de tényleg az, hogy 50 év óta működnek, ezt én is csak csodálattal figyelem. De meddig bírják? Hát nem vagyok mérnök, nem tudom. Úgy tudom, hogy 25-ig még van pénz arra, hogy vegyék az adásukat, de hát gondolom ezt addig fogják nyúzni őket, amíg lehet, mert ez a leg. De most már nagy dolgot nem várunk tőlük, csak számoljuk az éveket, hogy még bírja ki. Ha az imént a Holdat említette, a hétköznapi érdeklődő számára követhetetlen, hogy ki mindenki és hány űreszközt küldött már a Holdra. A hírekből viszont most az olvasható ki, hogy Amerika, Oroszország, Kína, sőt India célpontjai között is ott szerepel a Hold, de ugyancsak az újsághírek szerint az együttműködés viszont nagyon furcsán néz ki. Amerika, ha jól emlékszem, Japánnal és Európával működik együtt, az oroszok meg a kínaiakkal terveznek közös kutatóállomásokat a Holdon. Miért ilyen fontos a Hold? Egyrészt ugródeszka lehet a Marshoz, mert bármilyen nagyon száraz a Hold, de mégis van rajta például víz, amit ugye oxigénné meg hidrogén bontva például rakétahajtóanyagot nyerünk. És ugye mivel a Holdnak kisebb a gravitációja, ezért onnan könnyebben tovább lehet lépni. Például, illetve mondják, hogy a holdiporban van olyan, azt hiszem a hélium-4 izotóp, ami esetleg, ha majd megvalósuló fúziós erőművekbe hasznos lehet, és ez a Földön egy nagyon ritkán előforduló anyag, de a holdporában sokkal gyakoribb. Tehát itt van egy ilyen gazdasági rész is, ami olyan szempontból lenne jó, hogy ez indítaná be igazán a Holdnak a kutatását. Illetve megint jön a presztízsnek a szerepe, feltörekvő hatalmak, Kína, India, de a közel-keleti országok is, de akár Dél-Kelet-Ázsiába is mindenki mozgolódik ez ügyben, szeretnének dicsőséget szerezni, és nem szeretnének lemaradni az űrnek az újraéledő meghódítása után. Tehát, hogyha visszatekintünk, akkor látjuk, hogy ez milyen fázisa is volt az űrkutatásnak.
Az országok együttműködését az imént abból a szempontból is szóba hoztam, hogy ha az ISS, tehát a nemzetközi űrállomást tudják közösen működtetni, az oroszok és az amerikaiak például, racionálisan van-e tudományos értelme annak, hogy külön-külön szállják meg a holdat, vagy a verseny itt is jó teszt, tehát erről van szó? Hát racionálisan persze együtt kéne működni. Az ISS-nél azért maradtak együtt, mert össze van szerelve, egymásra vannak utalva, és a szükség nagy úr. Még akkor is, hogyha nem vagyunk jóba, vagy úgy alakult a történelem, vagy a politika, hogy sokkal rosszabb lett a viszony. Ez az ilyen nagy tudományos programokban is meglátszik, és meg fog látszani a következő időszakban. Ugyanez érvényes arra Gateway nevű űrállomásra is, amely az amerikai tervek szerint 2027-től a Hold körül fog keringeni. Ez is amerikai, japán, kanadai, európai együttműködéssel készül, sőt magyar közreműködés is lesz benne, mégpedig a sugárzásmérő rendszer fejlesztésében. De mi a jelentősége és szerepe egy ilyen űrállomásnak, mint a Gateway? Kutatóállomás lesz, és szintén ugye még jobb elrugaszkodás esetleg egy Mars expedícióhoz, hiszen a Hold körüli pályáról ugye még a Holdra való leszállást, felszállást sem kell megoldani, ami nagyon energiaigényes és balesetveszélyes. Nyilván, ahogy a Földet lehet vizsgálni teljesen jól egy föld körüli bázisról, úgy ez a Hold körül is megvalósítható. Én ezt a 2027-et rendkívül korainak tartom, tehát ez bár most ugye a Trump a Musk-kal karöltve nagyon be akarja rúgni az amerikai Hold programot, a NASA-nak a hivatalos Hold programját, de hát azért itt attól, mert én csettintek, ez nem épülnek meg ezek az eszközök 1-2 éven belül, de valószínűleg el fogunk ide jutni, de kell úgymond egy állomás, egy megálló hely, ami csak a Hold körül kering, és akár átszálló, átjátszó állomásnak, üzemanyagtöltő állomásnak lehet majd egy távolabbi jövőben használni. Na most a Tejút, hogy beszéljünk erről is, amelyben élünk, egy 87 000 fényév átmérőjű, a naphoz hasonló csillagot tartalmazó spirálgalaxis. Vagyis a másodpercenként 300 000 kilométerrel terjedő fénynek, jól mondom, 87 000 év kellene ahhoz, hogy átszállja a Tejútat az átmérője mentén. Ugye? Igen, ez ezt jelenti. Igen. Na, csak azért hozom szóba, mert tudni szeretném, hogy elképzelhető-e, hogy valaha is kijutunk a tejútrendszerből, eljuthatunk-e akár csak 1000 fényév távolságra is, akár mi emberek, legjobb esetben, de legalábbis a műszereink. Soha nem mondd azt, hogy soha, mert aztán nagyon hamar rád ég. Ezért most nem mondom azt, hogy ez elképzelhetetlen, de jelen pillanatban nagyon-nagyon nem látszik. Még az első, még az Alpha Centaurihoz megteendő lépésnek a tényleges technológiai kivitelezése, elméletek, elképzelések nyilván vannak. De hát amikor én elkezdtem csillagászattal foglalkozni, akkor is már csillagközi űrhajóknak a terveit nézegettem jó kis ismeretterjesztő könyvekbe. Tehát az elképzelések megvoltak, de ha ezt nézzük, valójában egy technológiailag a megvalósítás szempontjából egy jottányit nem léptünk ehhez a célhoz közelebb az elmúlt évtizedekben, és ez úgy hiszem, hogy még nagyon messze van tőlünk, de nem lehet kizárni, hogy ezt is megoldjuk, mint oly sok lehetetlennek tűnő dolgot már az emberiség történetében. Ha már a Tejút került szóba, a NASA 69 éves aktív űrhajós, aki még most is a nemzetközi űrállomás fedélzetén dolgozik, készített egy szerintem gyönyörű képet a nemzetközi űrállomás az ISS fedélzetéről, a Tejút rendszerről. A kép alján a Föld látható elmosódva, ami nem csoda, tekintettel arra, hogy az ISS másodpercenként ugye 8 kilométert tesz meg a bolygó körül keringve. A kép azonban nem a Földre, hanem a világűre fókuszál, így a felvételen jól látni többek között a tejútrendszert, rengeteg csillagot, a Pirk adatot a Föld égkörén, de még a Starlink műholdak által visszavert napfényt is. Vannak olyan kísérletek, olyan technológiák, amit csak mondjuk földköri pályáról, például a súlytalanságban tudunk kipróbálni, tehát ezért érdemes ilyen űrállomásokat fenntartani, és az már csak egy plusz hozadék, hogy a korábbi űrállomásokhoz képest, vagy mondjuk ugye ezt a szovjetek kezdték el, még a Szovjetunió a kis kitekintő ablakokon túl most már ilyen fantasztikus képeket tudunk elkészíteni, de bennem nagyon megmaradt többször is, hogy amikor Farkas Bertalan az űrutazásáról beszél, akkor mindig kiemeli, hogy a legcsodálatosabb dolog a Földnek a kékje volt a
a talpuk alatt idézőjelben, és és látszik, hogy beszél róla, hogy tényleg fantasztikusak a színek, fantasztikus lehet a látványa. És itt van egy másik, a következő tejútfotó, amely az egyik amerikai nemzeti parkból készült. Noha a spirálgalaxis mindig elnyújtott sávnak látjuk, de miért? Egy nagy, lapos, 87 000 fényév átmérő korong, és mi benne lakunk, és ezért egy csíknak látjuk magunk körül mindenfelé. Ez egyébként nagyon meg is nehezíti azt, hogy felismerjük, hogy pontosan milyen galaxis a miénk. Különösképpen, hogy középen ugye látszanak ezek a sötét sávok, tehát mint a ketté lenne osztva a galaxisunk, ezek sötét porfelhők, amik még plusz ki is takarják a galaxisunknak a nagy részét. Én úgy tudom, hogy kb. 10%-át látjuk így szemmel, a saját galaxisunknak 90%-a optikai tartományban láthatatlan számunkra. Az már elfogadott tétel, hogy a galaxisok központjában több millió naptömegű fekete lyuk van? A nagyméretű galaxisoknak bizonyára, a miénknek a közepén is van egy ilyen. Ismerünk törpe galaxisokat, ott azokra ez nem biztos, hogy igaz. Egy szóval azért mondjon arról is valamit, hogy mi az a fekete lyuk, amely a galaxisok középpontjában van? Egy olyan nagy tömegű égitest, egy anyagsűrűsödés, amelyben annyira össze van tömörödve az anyag, hogy a fénysugarat sem engedi kiszökni a saját gravitációs teréből. Tulajdonképpen ennyi. A galaxisok közepén ilyen milliárd naptömegű fekete lyukak vannak. Ma sem tudjuk pontosan, hogy kerülnek oda, illetve hogy keletkeztek. Illetve vannak kis tömegű fekete lyukak, amik a korábban már említett szupernóvák robbanása után maradnak vissza. Ezek csak néhány naptömegűek, néhányszor 10 naptömegűek. Ez egy másik fajtája, ezek szétszórva vannak a galaxisba. Szerencsére a közelünkben nincs egy se, nem tudunk róla. Ugye honnan tudnánk a fekete? Úgy, hogy ezek a fekete lyukak általában a környezetükre nagyon nagy hatással vannak, hiszen a fény nem jön el róluk, de a gravitációs hatásuk érvényesül, és akkor látnánk, hogy ugye, hogy középen nincs semmi, de körülötte nagy ramazuri van. És akkor onnan tudjuk a fekete lyukakat felderíteni, szerencsére a közelünkben nincs, bár valószínűleg meglepően sok el van szórva a galaxisba, de szerencsére ez a 87 000 fényév átmérőjű korong, ez elég nagy térrész ahhoz, hogy messze legyen tőlünk, még ha sok is van. Közben mutatunk egy féreglyuk elrövidítette távolságot. Az úgynevezett féregjáratokat vagy féreglyukakat a fekete lyukakhoz kapcsolja ugye az elmélet, és a féreglyukakon keresztül lehetne lerövidíteni hatalmas űrbéli távolságokat, vagy utazni az időben oda-vissza. A kérdésem az, hogy találunk-e valaha is féreglyukakat, és tudjuk-e valaha is használni őket? Nem tudjuk őket használni. Eleve merőben elméleti konstrukció, hogy egy ilyen dolog létezik, de gyakorlati hasznosítása alkalmatlan olyan lények számára, mint mi vagyunk. Félek, hogy még nagyon sokáig bele leszünk zárva ebbe a fizikai és időbeli korlátunkba, mint emberek, és a távolságoknak a korlátjába, és nagyon sokáig meg kell még elégednünk azzal, hogy csak a hozzánk érkező fényből próbáljuk kihámozni a világegyetem titkait, oda menni, megérinteni és megvizsgálni a naprendszeren túli dolgokat még nagyon-nagyon sokáig nem lesz lehetőségünk. Itt most akkor hadd kérdezzem meg öntől, hogy ön szerint hány világegyetem van? Mert ha jól olvasom, épp mostanában próbálják megdönteni a multiverzum elméletet. A multiverzum egy speciális és összetett elmélet, amely ugye azt feltételezi, hogy a mi univerzumunk mellett számos más univerzum is létezik, és ezek együtt tartalmazzák mindazt, ami létezik, és ami létezhet. Ezt az elméletet egy Andrei Linde nevű orosz fizikus fejtette ki az 1980-as évek elején, azonban a tudományos világ elsőre nem igen fogadta el, napjainkban viszont már szélesebb elfogadottságot nyert. De a kérdésem az önhöz, hogy hány világegyetem van? Ha nekem kell mondanom egy számot, akkor egynél maradnék. A miénk van, azt ismerjük, és picit nekem úgy tűnik ez, hogy olyan, mint a reinkarnáción el szoktam hasonlítani, hogy értem én, hogy mindig újjászületünk, de hogyha nem emlékszünk arra, hogy volt egy előző életünk, és abból semmire, akkor mégiscsak az egy van mindig. Tehát hiába van esetleg párhuzamosan mellettünk több univerzum, nem tudunk belőle információt szerezni. Tehát ez is egy tetszetős elmélet. A papír az nagyon-nagyon sok mindent elbír, képletekkel rendkívül sok érdekes dolgot fel lehet vázolni, de van elég gondunk ezzel az eggyel is, amit látunk, én úgy érzem, vagy a beszélgetésünkből kiderült. Derítsünk ki erről mindent, és akkor jöhet a következő, amit felderítünk.
Na és arról mit gondol, hogy van-e egy szemernyi esély rá, hogy kapcsolatba kerülhetünk idegen civilizációkkal? Van-e bármilyen esély arra, hogy akik mondjuk UFO-t láttak, tényleg idegen civilizáció küldötteit észlelték? Amit én láttam, engem nem győzött meg. Egyik sem. Ugyanakkor én nem zárnám ki ennek a lehetőségét, bár ugye folyamatosan a csillagközi űrutazás problémáiról beszéltünk, de hát ha van valami megoldás egy fejlett civilizációnak arra, hogy mégiscsak ezt a téren való áthaladást, ezt valahogy mégiscsak megoldja. Vagy akár érkezik egy robotszonda. Nincsenek rajta élőlények, de mondjuk egy 100 000 éve üzemelő, vagy magát üzembe helyező robotszonda például érkezik hozzánk, ha nem is élőlények. Ez is lehet egy megoldás arra, hogy megtudjuk, hogy vannak idegen civilizációk, nem feltétlenül a személyes jelenlét, vagy egy rádióüzenet. Na, hogy mi is gyakorlatilag a 30-as, 40-es, 50-es évektől rádió, talán kicsit korábban elkezdtük a világűrbe akaratlanul is sugározni a jelenlétünket rádióhullámok formájába. Akár egyszer foghatunk is egy ilyet. Hát a személyes harmadik típusú találkozás az egy nagyon kemény dió. Mi örülnénk a legjobban. Tehát ugye mindig el kell mondani, szkeptikusak vagyunk az észlelésekkel kapcsolatban, de ha tényleg bizonyítottan megtörténne, itt lennének, és látnánk, és találkoznánk, és kezet fognánk, csillagászok lennének a legboldogabbak, ha ez megtörténne. Nyilván ön ismeri a Dyson gömb elméletet, 1960-ban született. Szerint vannak olyan fejlett civilizációk, amelyek képesek gömböt építeni a csillaguk köré, ezáltal felfogják csillaguk minden kisugárzott energiáját, így hatalmas mennyiségű energiára tesznek szert. Vagy erre is azt mondja, hogy ez mind-mind szintiszta fantázia? Ez az elmélet arra vonatkozik, hogy ugye egy idő után egy civilizáció elér egy olyan fejlettséget, hogy már a saját bolygóján nem tud elég energiaforráshoz jutni, viszont ugye a napenergia, minden planétának a saját csillaga, az rendkívül sok energiát pöfékel ki a világűrbe. Ugye a napelemekkel egy pici részét fölfogjuk, de hát hatalmas az a térfogat, ahol elszáll, és akkor erre van ez az elmélet, vagy elképzelés, ezek a nagyon fejlett civilizációk elkezdenek úgymond egy gigantikus napelemet építeni, hogy körbe burkolják a saját csillagukat, és minden napenergiát összegyűjtenek a különböző folyamataikhoz. Ez inkább ott segíthet minket, hogyha elkezdenek építeni egy ilyen Dyson gömböt, akkor az a csillag, ami körül ezt építik, a számunkra, ha látjuk a csillagot, legyen bármilyen messze, és akár egy másik galaxisba, elkezd drámaian megváltozni, hiszen eltűnik a fénye, de ott megnő, ugye nyilván a csillag melegíti ezt a valami szerkezetet, amit oda építenek, akkor ott megnő az infravörös sugárzás. Tehát ilyen Dyson gömbnek az építése nem az utazást segítené meg, hanem azt, hogy távolról fölfedezhető legyen egy ilyen civilizáció, egy olyan fejlett technológiai civilizáció, amely nem csak a bolygóját kezdi már átalakítani, hanem a saját naprendszerét. Látnánk, hogy itt valaki épít valamit, itt nem egy porfelhő kerül oda, nem egy bolygó esett szét, nem a csillagnak változnak a fizikai tulajdonságai, a működése, hanem pontosan meg tudják mondani, hogy itt bizony kérem valamit építenek a csillag köré, és akkor megint nagyon boldogak lennénk. Na most akkor 10 másodpercre megpihenünk, addig támogatónk jön, aztán folytatjuk a csillagászat és űrkutatás időszerű kérdéseiről a beszélgetést. Váltsd a családi álmokat, a saját utadat és a szenvedélyedet valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra! Folytatjuk Sárnecki Krisztián csillagásszal a beszélgetést. Térjünk rá az ön specialitásának számít úgynevezett földközeli kisbolygókra vagy aszteroidákra. Öntől olvastam, hogy ezek a kisbolygók sokszor egyik napról a másikra tűnnek elő a semmiből, sőt, ha jól tudom, ön eddig 3 földbe csapódó kisbolygót fedezett föl, amelyek már jóval közelebb voltak a Holdnál, amikor észrevette őket. Így azt hiszem, hogy jogos a kérdés, hogy mennyire veszélyesek ezek a Földre nézve. Egyáltalán milyen méretű aszteroidák jelentenek komoly veszélyt bolygónkra? Komoly veszélyt a legalább 50-100 méter átmérőjek jelentenek. Szerencsére ezek ritkán, inkább 10 000, mint néhány ezer évente csapódnak be. A legutóbbi 1908-ban ez a Tunguz esemény, hál' Istennek teljesen lakatlan terület Szibéria felett történt, ez a meglehetősen nagy robbanás, ami 2000 négyzetkilométeren letarolta az erdőt. Ez lakott terület felett, ez elég rázós lenne. Viszont egy ilyet, én azt gondolom, hogy meg tudnánk ma már találni. Egy
egy 50-60-100 méter átmérőjű nem csak úgy előtűnne, mint amiket én találtam csak néhány órával a becsapódás előtt, mert azok picikék néhány méteresek voltak, sötétek, halványak. Egy ilyen 60-100 méteres már viszonylag sok napfényt visszaver, és úgy gondolom, hogy a mai technikával napokkal, hetekkel előtte meg tudnánk találni. Eltérítésre ez már nem lenne jó, de mivel a becsapódásait meg tudnánk mondani, egy kitelepítésre, egy várost, egy megyét, ahol várjuk a becsapódást, ki lehetne telepíteni. Nem tudom, hogy látta-e a Melankólia című Lars von Trier filmet, amelyben a Melankólia nevű bolygó ütközik a Földdel, és vet véget a reménytelen földi életnek. Például ilyen méretű ütközésre kell számítanunk? Nem, ilyen méretű testek nem kószálnak szabadon a naprendszerbe. Nem is ilyen merjük őket, ez rendkívül ritka. Én úgy gondolom, hogy egy olyan 10-20 kilométer lehet a felső határ, ami reálisan, de ez is már ilyen 10 millió évenként, 20 millió évenként, ez a dino killerek, tehát nagyjából egy ilyen égitest lehetett, ami már globális kihalást is elő tud idézni, ahogy elő is idézett. És érdekes módon itt kapcsolódunk vissza a Plutóhoz és az ottani hatalmas törmelékfelhőhöz, ami egyébként sokkal nagyobb, mint ez a belső, ami a Mars és a Jupiter között van, hogy az igazán veszélyesek furcsa módon onnan távolról észlelnek, mert ott sokkal komolyabb hatásoknak vannak kitéve, és sokkal erősebb hatásoknak. Az a napsugárzás itt belül csak a piciket, néhányszor 10, maximum 100 métereseket tudja megmozgatni, és a Földre veszélyessé tenni. Ezek a kilométeres, 10 kilométeresek onnan messziről jönnek, mert erre a Kuiper övezetre, ahol a Plutó van, egyrészt a közelünkben elhaladó csillagok, még ha ez csak millió évenként fordul elő, azok is hatással vannak, illetve a kinti óriásbolygók Uranus, Neptunus azért picit tologatja ezeket az égitesteket. És ez elérhet egy olyan fokot, hogy beljebb lendülnek, először eléri a Szaturnuszt, aztán a Jupitert, ott még mindig nem veszélyes, de onnan a Jupiter, a legnagyobb játékos a naprendszerben, ugye messze a legnagyobb tömegű bolygó, meglepően gyorsan, néhány ezer év alatt be tudja penderíteni a belső naprendszerbe ezeket az égitesteket, és itt 100, 200, 400 kilométeres égitestekről is szó van, és látjuk is őket. Tehát most is keringenek az óriás bolygók között, ezeket kentauroknak hívjuk, azok a potenciális veszélyek, amik a következő évszázezerekben, milliókba a Jupiter által belöködhetnek, és nem is egyben 400 kilométeres testként veszélyesek, mert úgy nagyon minimális az esélye, de általában ezek üstökösökké válnak, közel jön a naphoz, elkezd belőle kisivíteni rengeteg gáz, és földarabolódnak. És lesz belőlük több ezer darab ilyen 10 kilométeres égitest, ebből a térfogatból kijön. És amikor ennyi, úgymond lövedék kering a belső naprendszerbe, akkor nagyon megnő a találatnak az esélye, és ilyenkor talál minket el egy nagyméretű égitest, és ilyenkor jönnek a nagy kihalások, és utána hosszú ideig csend és viszonylagos nyugalom. És akkor most nézzük azt, hogy mi a különbség a kisbolygó és a meteor között. Ami 1 méternél nagyobb test, az mint kisbolygó, ami 1 méternél kisebb, az meteor, de ez teljesen önkényes, és ugye milyen furcsa a sors, azok az a 3 becsapódó kisbolygó, amit én találtam. Én is kisbolygónak mondom őket, és kaptak is kisbolygó jelölést, van egy ilyen kódjuk, de most már tudjuk az adatok elemzéséből, részletesebb elemzéséből, hogy ebből 2 1 méter alatti volt. És mennyire kiterjedt és alapos megfigyelésre alkalmas az a kisbolygó figyelőrendszer, amelyről önnek is van tapasztalata, és mi az oka a sikereiknek? Ugyanis az elmúlt 3 évben Amerika után, ha jól olvastam, önök fedezték fel a legtöbb földközeli kisbolygót. Igen, Magyarország egy kisbolygó nagyhatalom. Mondanám azt, hogy van egy nagyon jó távcsövünk, van egy nagyon jó műszerünk, és én merem hinni azt, hogy az én 30 éves tapasztalatom nagyon sokat segít abban, hogy az eszközbeli, meg némiképp pénzügyi hátrányunkat dolgozzuk ezen a téren. Jó lenne, ha még több távcsövünk lenne, ha nem 1-jel dolgoznánk a Mátrából, hanem mondjuk 3-mal, akkor 3-szor ennyi felfedezés lenne. És itt konkrétan arról van szó, hogy nagyobb biztonságot tudnánk nyújtani, még ha az összes ilyen becsapódó, amiket én találtam, illetve amit az Egyesült Államokból, amit ténylegesen elérte a Föld légkörét, nem csak elment mellettünk, azok mind néhány méteres veszélytelen égitestek voltak, tehát szétestek, elégtek a Föld légkörébe, csak pici, maximum néhány 10 centis meteoritok érték el a Földnek a felszínét, nagyobb részük az óceánt, de biztos, hogy fog jönni majd 10 méteres,
20 méteres, 50 méteres a következő évtizedekben, évszázadokban, és azt jó lenne jóval korábban megtalálni, hogy legalább a pincébe le tudjuk küldeni az embereket, vagy mondom, egy szomszéd megyébe. Egyébként a mi életünkben mi volt a legbrutálisabb meteorbecsapódás? A 2013-as Csajabinszki? Igen, az volt a legnagyobb energiájú, messze, az olyan 15-16 méter átmérőjű, az már egy egész komoly égitest. De az valahogy 20 kilométer magasságban felrobbant, ugye a nagy nyomásterheléstől, és feldarabolódott. Igen, ezektől néhány 10 méterig magának a testnek a lezuhanásától, az egybe lezuhanásától, hát ha csak nem valami vasmeteorit, de azok nagyon ritkán jönnek, megvéd a Földnek a légköre, szétdarabolja, szétrobbantja. Itt az volt a probléma, hogy olyan nyomás nehezedik a egyre sűrűbb légkörbe az égitestre, hogy egy ilyen robbanásszerű szétdarabolódás történik, de ez, mint minden robbanás, légnyomás hullámot kelt. Ablakok 10 000-ei törte be. Igen, és 1000 körüli sérültről tudunk. Szerencsére nem volt halálos áldozat, de hát akár emberéletben is kárt okozhat. Tehát fontos, hogy ezt figyeljük, és földerítsük a kozmikus legszűkebb környezetünket. És van olyan kis bolygó, amely belátható időn belül fenyegeti a Földet? A 36 000 ismert közül jelen pillanatban nincs olyan, amelyikről biztosan tudjuk. Van egy-kettő, ami ilyen néhány százaléknyi valószínűséggel ebben az évszázadban be fog csapódni, de most utána néztem, ezek mind néhány méteres, maximum 10 méteres átmérőjűek, tehát nem okoznának komoly galibát. A nagyokat, a nagyon veszélyeseket viszont már mind ismerjük, ugye van egy ilyen szerencsés faktor, hogy a nagyok azok fényesek, tehát könnyű őket távcsővel felfedezni. És még jó időben. És jó időben, és onnan is tudjuk, hogy megtaláltuk őket, hogy mostanában ilyen 1 kilométerest, mondjuk tekintsük azt egy határnak, 1 kilométeresnél nagyobbat már egyáltalán nem találunk, pedig nagyon fürkészszük az eget. Azért nem találunk, mert az összes már ismert, és ez egy jó dolog. De szoktam olvasni, vannak kísérletek, hogy eltérítsenek a pályájáról egy aszteroidát. Ez tehát azt jelenti, hogy lehet védekezni ellenük így módon, hogy eltérítik a pályájáról? Az idő az itt egy kulcskérdés, hogy egy expedíciót, egy eltérítő expedíciót meg tudjunk szervezni, el tudjunk bonyolítani, ahhoz idő kell. Tehát ha időben felfedeznék, jól értem, akkor oda kellene menni, és valamilyen módon változtatni kellene a pályáján? Igen, a módszereken van vita, de ez lenne a legtisztább megoldás, hogy valahogy egy kicsit kimozdítani a pályájáról, és ez azért is kell az idő, mert meg kell tervezni, meg kell építeni, oda kell menni, illetve minél korábban avatkozunk be, ugye annál kisebb elmozdulás kell, hiszen ha utána még van 50 év a becsapódásig, akkor ez a pici elmozdulás, amit okoztunk, ugye az elég nagyra nő. Hogyha már közel vagyunk időbe, akkor nagyobb beavatkozás kell, amit nem biztos, hogy meg tudunk tenni a mai eszközeinkkel. Ami pedig az üstökösöket illeti, ezekben a napokban válik, illetve vált láthatóvá a Földről egy olyan üstökös, amelyet utoljára 160 000 éve észlelhetett az emberiség. Ezek az üstökösök jönnek-mennek a naprendszerben, húzzák maguk után a csóvájukat, azaz porlasztják a saját anyagokat, amely azonban nem fogy el. De hogy lehetséges ez, hogy nem fogy el? De elfogy, és ezt látjuk is, hiszen vannak olyan üstököseink, amelyeket évszázadok óta ismerünk, akár a Halley üstökös, de van egy Encke üstökös nevű, ami 3 évente visszajár, tehát sűrűn látjuk. És teljesen egyértelműen látjuk azt, hogy a 200 évvel ezelőtti megfigyelések sokkal fényesebbnek mutatták, mint a mostaniak. Tehát veszíti az anyagát, öregszik, és szét fog esni. És egyébként érdekes módon ezeknek az égitesteknek a nagy része nem is valamelyik bolygóba, csapódba végzi, hanem a napba bezuhannak, tehát egyre közelebb kerül a pályájuk, és végül teljesen elégnek. Tehát ez a sorsuk, és csak egy kisebb részük csapódik bele a belső bolygókba. Ha már beszélgetünk, szóba hoznám az űrszemét kérdését is. A hírek szerint a nemzetközi űrállomásnak 6 nap alatt 2-szer kellett manővereznie azért, hogy kikerülje az útjába haladó űrtörmelékeket. A rengeteg, mint egy 12 000 föld körüli pályán keringő műhold mellett már több mint 35 000 darab, összesen, hát ezen teljesen megdöbbentem, 6 000 tonnás súlyt jelentő mozgó űrszemétről lehet tudni. Bár voltak mindenféle kísérletek a begyűjtésükre szolgáló eszközök fejlesztésére, de hol tart ez most? Ugye van ez az elmélet, hogy szétmegy egy műhold, és akkor megjelenik a törmelék, az neki megy 3-nak, a 3 törmelék megy 9-nek, és elindul egy ráncreakció
szerű folyamat, ami bizonyos tartományokat használhatatlanná tesz a Föld körül hosszú időre. És ezen megy a vita, hogy igen, ez létezik, de hogy ettől még messze vagyunk, és hogy van annyira fejlett technológiánk most már, hogy detektáljuk radarral, és akkor szépen majd kerülgetjük ezeket a maradványokat az aktív műholdakkal, majd kimozogjuk ezt a dolgot. De én megint attól félek, hogy a nagy számok törvény alapján egyre több műholdak van, amelyik tönkre megy, már nem tudjuk irányítani, nem tudjuk, 2 nem irányítható törmelék egyszer csak összeütközik, és mégis bekövetkezik ez a dolog. Én kigyűjtöttem néhány adatot így frissen, hogy tavaly júniusban egy kanadai farmon a SpaceX egyik kapszulájából származó méretes fémdarabokat találtak, másban egy hasonló körülbelül 100 kilósra becsült fémdarabot fedeztek fel egy észak-karolinai kempingben, decemberben pedig egy kenyai falu mellett hullott le egy jelentősebb tárgy, állítólag igencsak megszaporodtak ezek az esetek az utóbbi időben különösen, mikor az űrszemélytát visszajut a Földre. Tulajdonképpen ez a kérdés, hogy miért nem égnek el a levegőrétegben, vagy miért nem irányítottan zuhannak vissza a Földre? Hát részben azért nem irányítottam, mert az plusz hajtóanyag, tehát plusz pénz lenne, tehát van, aki ezzel nem foglalkozik. Van, amikor évtizedekkel ezelőtti szondák, amikor ez még fel sem merült, olyanok térnek vissza, illetve sokszor ezek nem is műholdak, hanem ilyen rakétafokozatok, tehát a felbocsátás után kicsit még a Föld körül keringő, de valójában már használaton kívüli, és aztán a Földre visszazuhanó testek, műszaki problémák merülhetnek föl. Kicsit én tartok attól, hogy nem meteorit fog először kupán vágni valakit a Föld történetében, hanem egy ilyen űrszemét. De igaz az, amit ugyancsak olvastam, hogy a Hubble űrteleszkópból, sőt az ISS-ből, tehát a nemzetközi űrállomásból is hatalmas mennyiségű űrszemét lesz hamarosan? Igen, de az ISS-nél arra van reményünk, hogy irányítottan vissza tudjuk hozni, és azt el tudjuk érni, hogy mondjuk a Csendes-óceánban, hogy ott a déli részén van egy ilyen műhold temetőnek nevezett rész, ami nagyon lakatlan, szigetek sincsenek nagyon, és oda nagyjából vissza tudjuk irányítani. De hát, hogy előtte kicsit szét is kell bontani, majd az utolsó emberes expedíciók már nem az építésével, hanem a szétbontásával, és akkor kisebb részben a Földre való visszajuttatásával fognak foglalkozni. A Hubble űrtávcső az problémás, mert neki nincs saját irányítása, tehát egyszer majd tönkre fog menni, elkezd sodródni, mivel magasan van, ilyen 500 kilométer fölött, a lezuhanása az ilyen évszázadokban, évezredekben mérhető szerintem, én úgy gondolom, és addig még az is lehet, hogy annyira olcsók lesznek ezek az eszközök, hogy megéri oda küldeni egy kis ilyen kis taxit, vagy valamit, ami aztán irányítottan lehozza, de valóban, és lehet találni az interneten ilyen listákat, hogy évtizedek óta fent lévő több tonnás rakétafokozatok még a szovjet időkből főleg, azok most is keringenek a Föld körül, és előbb-utóbb azok vissza fognak jönni, és azok irányítatlanul, és azok valahova nagyot oda fognak csapni. És az a baj, hogy még a kisbolygóknak a becsapódási helyen meglepően jól, néhány kilométer pontosan megmondható, néhány órányi megfigyelésből. Ezeknek a fokozatoknak, amik nagyon kis szögbe jönnek, szinte kacsáznak a légkörön a végső megsemmisülés előtt, mielőtt ténylegesen bezuhannának, nagyon nehéz megmondani a helyét. Általában egy több ezer kilométer hosszú sávot tudunk csak megadni, ahol majd valahol eléri a Földnek a felszínét. Tehát ezekre még készülni is nehézkes, ezekre a visszatérésekre. Úgyhogy valójában itt megint az ember által kreált probléma majdhogy nem nagyobb, mint amit a természet a földközeli kisbolygók által generál vagy ad nekünk. Végül azt kérem, hogy beszéljünk a Földről, térjünk vissza a Földre. A Föld nem pusztán egy űrben lebegő sárgolyó, érdemes ennek utána olvasni, hanem különböző mezők veszik körül. Ezt ugye tudtuk idáig is. A gravitációs mező, ha jól mondom, az biztosítja, hogy a bolygó ne szóródjon szét az űrben. Aztán van ugye a mágneses mező, meg azt szavatolja, hogy a légkör ne szálljon el a semmibe. 2022-ben talán igazoltak egy harmadik mező létezését is. Ennek
ambipoláris mező a neve. Kell attól tartanunk, hogy egyszer csak fogja magát bármelyik mező, a gravitációs, a mágneses vagy az ambipoláris, és elromlik, hiszen van olyan feltételezés, nem véletlenül mondom, hogy az Elon Musk féle több ezer műholdból álló Starlink rendszer légkörbe visszahulló darabjai miatt olyan mértékben feldúsulhat a magas légkörben keringő fémpor, hogy az megfelezheti a mágneses szféra erejét és kiterjedését. De elromolhat-e bármelyik mező, és akkor mi lehet annak a következménye? A gravitációs biztos nem. A mágneses mező olyan értelemben elromlik időnként, hogy a pólusváltása az egy nagyon sokszor előfordult folyamat, tehát megfordulnának az iránytűink, bár nem tudjuk, hogy ez hogy zajlik le pontosan. Valószínűleg, és reméljük, hogy nem úgy, hogy teljesen leépül a mágneses mező, és lesz egy ideig, amíg védtelenül marad a Föld, és aztán újraépül, hanem valószínűleg csak a mostani kétpórusú észak-déli szerkezetet gyöngül, aztán bonyolultabbá válik, és kiépül egy másik. Ezt onnan gondoljuk, hogy nagyon sok ilyen váltás volt, és ha ez komoly hatással lenne a földfelszíni életre, akkor nagyon sok ezáltal okozott kihalást esemény lenne a Földön. Ezt mindig megsínlette volna a földi élet, a földi bioszféra, és nem látunk ilyet. Ebből gondoljuk, hogy talán ez nem fog nagy galibát okozni. Hát itt ugye az emberi hatás, ugye, hogy az ozonjukat a freongáz okozta, a felmelegedést a széndioxid, meg metán, egy üvegházhatású gázok, hogy majd egyszer a műholdjaink is annyira beszennyezik a légkört, hogy itt elindul valami kedvezőtlen folyamat, az akár még elképzelhető is lehet, hát akkor megint akasztunk magunkra egy problémát, amit majd meg kell oldani. Reméljük, hogy ezen is majd órá leszünk. A Föld élhetőséghez tartozik egy másik, meg lehet igen naív kérdés, és ez arra jutott eszembe, hogy Donald Trump, a régi új amerikai elnök meg akarja venni, sőt, azzal is fenyegeti, hogyha kell, akár fegyverrel megszerzi az ásványi kincsekben roppant gazdag Grönlandot, ahol 10 éve még csak 12 helyen fúrtak le, ma már 170 ilyen munkaterület van. Nem tudom, valaki összeszámolta, hány helyen és milyen mélységben van megfúrva a Föld, de az igen naív, belátom, és laikus kérdése mégiscsak úgy szól, hogy ez a sok lefúrás nem befolyásolja-e a földbolygó stabilitását? Globális hatása biztos, hogy nincsen. Majd ha egy almához hasonlítjuk a Földet, akkor gyakorlatilag az a kéreg, amiben mi furkálunk, az lehet, hogy nem is az almahéja, hanem csak a viaszréteg, amivel be van kenve, hogy friss maradjon, tehát csak nagyon a felszínét kapirgáljuk, és valójában nagyon pici. Tehát a Föld egy óriási bolygó, még az ilyen nagy számú bányászatunkhoz is képest, tehát globálisan ez nem gyöngíti a földkérget. Lokálisan van hatása, és ezt ismerjük is, hiszen nagy bányavárosok közelében, ez egy teljesen ismert jelenség, hogy például süllyed. Elhagyják a bányatárnákat, azok elkezdenek beomlani, amik mikrorengéseket okoznak. Ez probléma, de helybeni probléma, de ettől a Föld kérge, tehát globális probléma biztos, hogy nem lesz. Tehát az, hogy folyamatosan vannak nagy vulkánkitörések és különböző erejű földrengések a világban, lehet, hogy ez mutatja azt, hogy a földbolygó működik? Ez mindig is a sajátja volt, itt is voltak változások, van, amikor kicsit ellenünk fordul a vulkáni működés, hiszen van az a mennyiség, amikor megszaporodik, ami éghajlatváltozást tud elérni, akár kihalásokat is tud okozni, de alapvetően ez a Föld működésének a velejárója, és én ilyen esetekben mindig azt mondom, hogy nyilván félelmetes. Nyilván, aki áldozatul válik egy földrengésnek, az egy nagy tragédia. De a Föld történetét ez folyamatosan végigkíséri, és végül is a földi élet az 3,5 milliárd éve itt van. Tehát a földbolygó az lakható maradt ilyen hosszú ideig, mágneses átfordulásokkal, a légkörnek a változásával, a vulkáni tevékenység változásával. Tehát ez egy jó kitalált kis planétánk van, olyan jó volna nem tönkretenni 3,5 milliárd év után. Hadd kérdezzem meg itt, hogy ön tart a klímaváltozástól? Ugyanis tavaly a földfelszíni átlaghőmérséklet a kritikus érték felett 1,6 Celsius fokkal haladta meg az iparosodás előtti szintet. Azt mondják, hogy az északi sarkvidék 3-szor gyorsabban melegszik, mint a világátlag. Olvad a jég, emelkedhet a tengerek szintje, szigetek, partvidékek tűnhetnek el, de aztán az előbb már szó volt róla, lyukak vannak az ózonrétegben, és akkor még a hőgutáról, a tájfunról, meg a termőföldek kiszáradásáról nem is beszéltem. Szóval
Ön szerint fenyegete katasztrófa, és mit jelent az, hogy katasztrófa, azon túl, amit eddig is megismertünk belőle? 3,5 éve beszélgettünk erről, és akkor én próbáltam egy pozitív hozzáállást megütni, aztán a kommentelőktől meg is kaptam, hogy mit pozitívkodik itt ez alak, mikor hatalmas gondba vagyunk. Szeretek a problémákra úgy tekinteni, hogy nem bepánikolni, vagy elkeseredni, hanem tessék, itt van, oldjuk meg. Tessék, itt a feladat. Fogjunk össze, találjunk ki új technológiákat. Nagyon gyors a változás, emiatt nehéz az alkalmazkodás, különösen az élővilágnak, tehát biztos, hogy itt még óriási áldozatok lesznek, de én úgy gondolom, hogy meg tudjuk oldani ezt a problémát. Az a cél, hogy minél kisebb áldozattal oldjuk meg. Minden bizonnyal ön gyakran találkozik a földbolygónak ezzel a képével, ami a Földet a Marsról nézve mutatja, a semmiben lebeg, és hétköznapi ésszel felfoghatatlan fizikai törvények tartják a pályán. Iszonyú törékenynek látszik, mintha egy szérnaszál tartaná csak a helyén. Ezért is kérdezem, hogy nem szokott eszébe jutni, hogy egyszer csak összecsuklik, kisodródik a világűrbe, belezuhan a napba a Föld? Azért ez egy nagyon stabil rendszer. Tehát ilyesmi nem fog előfordulni. Jól bejáratott, 4,6 milliárd éve működik. Nincs semmi okunk feltételezni, hogy egyszer csak úgymond elromlana, vagy valami megváltozna. Megadja nekünk a lehetőséget még legalább 1 milliárd éven keresztül, és nem is a Föld, hanem maga a nap, még legalább 1 milliárd éven keresztül megadja a lehetőséget, hogy itt a Földön létezzünk. De ha ebből a távolságból nézzük, tudatában annak a hatalmas képződménynek, ami a világűr, akkor nem nevetségesek az emberek Pitjáner földi harcai? Végül is semmiségek, érdektelenek a világűr szemszögéből nézve ezek, nem? Annyiból szerencsénk van nekünk, és annyiból szerintem érdemes ilyen dolgokon néha szakítani egy kis időt, elmélkedni, nézni ilyen fotókat, belegondolni, mert kicsit helyre rak minket, helyre rakja a fejünkbe azt, hogy hol a helye az emberiségnek. Ezért nagyon jó az ön szakmája, mert ugyan itt él a Földön, de a nap 24 órájából nem tudom én 20 óra esetében a világ mindenséggel, az univerzummal foglalkozik, következésképpen, ha úgy tetszik, akkor ott éli felnőtt életének nagyobbik részét. Tehát tulajdonképpen igen. De komolyra fordítva, arra mit válaszol, hogy el tudjuk pusztítani mi emberek a Földet úgy, hogy nyoma se maradjon? Nem, ehhez kevesek vagyunk. Az, hogy a magának a Földnek nyoma se maradjon, úgy nem, és szerintem az életet sem tudjuk kipusztítani. De arra van sejtése, illetve tippjenetán félelme, hogy meddig lesz emberiség a Földön, ha eltekintünk attól, hogy mi pusztítjuk ki magunkat? Előbb-utóbb el kell költöznünk, tehát van egy csillagászati vonatkozása is ennek a dolognak, mégpedig az, hogy a napunk, ahogy öregszik, folyamatosan melegszik. Nő az energia kibocsátása, tehát egyre több hőt kapunk tőle. Ez mielőtt valaki a globális felmelegedést ehhez kötni, ez ilyen millió, 10 millió, 100 millió éves időskálán történik, tehát nem emiatt melegszik a Föld, de idő után annyira meleg lesz itt a napsugárzás hatására, ezt most 1 milliárd évre becsülik, ezért mondtam ezt, hogy még a természet 1 milliárd évet ad nekünk a Földön az emberiségnek, hogyha mi nem tesszük tönkre, de utána már olyan erős sugárzás jön a naptól, hogy mindenképpen távolabbra kell majd költöznünk. No, hát köszönöm szépen, jó, hosszú és igazán izgalmas volt ez a mai találkozás, beszélgetés is. Nem is hiszem, hogy van ember, aki még ha nem is érdeklődik különösebben a csillagászat és az űrkutatás részletei iránt, de megnézve vagy meghallgatva az ön válaszait ne nyitná ki a gondolkodását ebbe az irányba is. Köszönöm szépen, és ígérem, találkozunk kicsit előbb, mint 3 év múlva, jó? Rendben, köszönöm szépen. Nos, ha látják értelmét az ilyen és ehhez hasonló beszélgetéseknek, mint amilyet az elmúlt jókor időtartamban Sárneczky Krisztián csillagásszal folytattam, kérem támogassák műsorkészítésünket. Lehet támogatni egyrészt itt a youtube.com-on, a Friderikus Podcast csatorna képernyője alatt, a köszönet gomb megnyomásával, de a patreon.com-on is támogathatók vagyunk, ha beütik a Friderikus Podcast oldalát, és itt a YouTube képernyő alatt a tartalomleírás követően is találnak néhány sort arról, miként van lehetőségük hozzájárulni műsorkészítésünkhöz. Aki eddig nem tette, de van lehetősége rá, kérem, tegye meg. Köszönjük.
A feliratkozás pedig továbbra is ösztönzöm, mind a youtube.com-on, mind pedig a facebook.com-on. Mint említettem, ma 3 részes podcasttel jelentkezünk, ebből egy rész most megvolt, rövidesen következik a második felvonás, amelyben bejelentjük a mához egy hétre a jövő csütörtökön, február 6-án induló új sorozatunkat. De előtte támogatónk rövid üzenete következik. Váltsd a zöld megoldásokat valóra. Raiffeisenbank. Váltsd velünk valóra. És akkor most bejelentem új sorozatunkat, amelynek a jövő csütörtök este 8 órakor lesz a premierje. Lakatos Labor címmel új egészségügyi sorozatba kezdünk, hiszen ahogy tapasztaljuk, egyre több embert érintenek a civilizációs betegségek, úgy mint a cukorbetegség, a szív- és érrendszeri problémák, vagy éppen a mentális egészség kihívásai. Mi azt gondoltuk a sorozat ötletelésekor, hogy az egészségügyi információk mindig jól jönnek, nyilvános megbeszélésük lehetőséget ad arra is, hogy nézőink és hallgatóink jobban megértsék testük működését és az egészséges életmód jelentőségét. Sorozatunknak lesz egy állandó orvosszakértője, dr. Lakatos Péter belgyógyász professzor, akivel hétről hétre törekszünk releváns módon megbeszélni a legfontosabb egészségügyi problémákat, beleértve a betegségek megelőzését, a korszerű kezelési lehetőségeket és a mindennapi életre vonatkozó gyakorlati tanácsokat is. A jövő csütörtök este induló sorozattal a cél az, hogy követőink ne csak információt kapjanak, hanem motivációt is, hogy képesek legyenek aktívan is tenni az egészségükért, beleértve magamat is. Tehát Lakatos Péter professzor, mint a sorozat állandó szakértője, egyben a sorozat névadója is, Lakatos Labor, ezért ez a sorozat címe, és mert mi ketten Lakatos Péterrel régi ismerősök vagyunk, ezért természetesen ezen keretek között is tegeződünk. Arra kérlek, hogy bemutatkozásként mondjál 2-3 mondatot magadról. Mióta vagy orvos, mi a szakterületed, hol dolgozol? 44 éve vagyok orvos, a szakterületem a belgyógyászat és az endokrinológia, ami a hormonoknak a tudománya, és a Semmelweis Egyetem belgyógyászati és onkológiai klinikán dolgozom. Szerinted miért fontos, hogy aktívan foglalkozzunk az egészségünkkel ebben a sok szempontból tényleg fölgyorsult világban? Eleve nagyon fontos az, hogy valaki törődjön az egészségével azelőtt, mint hogy megbetegszik. Tudom, hogy kicsit elcsépelt a megelőzés szóna, de hát azért mégis mindenkinek az a célja, hogy hosszú, tartalmas és élvezhető életet éljen. Ehhez elengedhetetlenül szükséges az, hogy törődjünk már korán az egészségünkkel. Arról nem is beszélve, hogy bizonyos betegségre, ha mégis bekövetkezik, akkor meg nem árt, hogyha tudjuk, hogy mit kell tennünk. Nem csak az orvoson vagy az egészségügyön múlik ez, hanem az emberen is. És hát ugye az internet az egy nagyon jó dolog, ma az információk elsődleges forrása, de sajnos azért ott van az a negatívum is, hogy rengeteg fals információ van, Magyarországon pedig jelenleg tudtommal nincsen egészségügyi típusú műsor sehol se, miközben hát egy-kettő van, mert azért utána néztem így erre a sorozatra készülve az elmúlt hetekben, hónapokban. Van 1-2, de igazán átfogó jellegű, ami nem is értem őszintén szólva, hogy sem a közszolgálatban, de mondjuk a YouTube-on vagy ezeken a közösségi fórumokon sincs nagyon. Igen, egy-egy valamilyen konkrét témát földolgozó egészségügyi műsor valóban van, de nincsen ilyen általános. Például akik idősebbek emlékeznek a genetikai sorozatra 70-es években, ugye Cejzeltől, vagy mondhatnám például a családi kört Ransburg Jenővel. Szóval nekem meggyőződésem, hogy az egészségügy mindenkit érint, mert közvetlenül érinti az embereket. Mit tartasz a legfontosabbnak a betegségek megelőzésében, különös tekintettel a civilizációs betegségekre, mint például a cukorbetegség, vagy a szív- és érrendszeri problémák? Az emberi test az több millió év alatt az evolúció során fejlődött ki,
azon körülmények között. És ha belegondolunk, a több millió év alatt az emberek nem ettek 5-6-szor naponta, nem is üldögéltek egy széken, hanem egész nap menniük kellett, hogy valami élelmet szerezzenek, és maximum egyszer ettek egy nap. Azon kívül, hogy mit ettek? Hát ugye elég ritkán ettek nagyon feldolgozott ételeket, nem ettek hússal, mert örültek, hogyha néha le tudtak ütni egy mamutot, inkább ugye sok zöldséget illetőleg. Az már olyan régen volt, Péter. Régen volt, de erre alakult ki a szervezetünk. És tulajdonképpen az, hogy naponta 4-5-6-szor eszünk főtt ételt, vagy feldolgozott ételeket, ez azért lássuk be, hogy tulajdonképpen az elmúlt 100 év, 150 évnek az eredménye, és különösen fölgyorsult ez az elmúlt 60-80 évben. Ez a mi biokémiai rendszereinket a végletekig valamilyen irányba elviszi, és hosszú távon, hogyha ezt próbálja a szervezetünk ellensúlyozni, akkor valamiféle betegséghez vezet. Tehát amikor úgymond egészségesen akarunk élni, akkor ezt érdemes észben tartani, és nem kell olyan sokszor enni. Az, hogy mit teszünk, hát vannak mindenféle diéták, de nem muszáj mereven ragaszkodni XY által kitalált diétához, hanem talán érdemes a ősembernek az éles stílusát követni, mozgás, megfelelő természetes táplálkozás. Az ugye kétségtelen, hogy az életminőség javításában az orvostudománynak nem kis szerepe van, de van-e olyan áttörés az orvostudományban, amely különösen fontos lehet a jövőben? Rengeteg áttörés van, tulajdonképpen bármelyik területre nézek, hiszen azt kell mondjam, hogy 25-30 évvel ezelőtt a daganatos betegek többsége mondjuk úgy, hogy hónapokon belül meghalt. Ma a daganatos betegségek tekintélyes részét meg lehet gyógyítani, tehát nem tovább él az illető, meg lehet gyógyítani. Amit nem lehet, ott is az esetek tekintélyes részében évekkel lehet meghosszabbítani az életet. Vagy például a szervátültetések. Eleve önmagában az átültetések hatalmasat fejlődtek, utána az emberek évtizedeket élhetnek, viszont megjelennek olyan betegségek, ami ennek a következménye. És szóval bármelyik területre nézünk, rengeteg újdonság van, és nap mint nap jönnek újak. És milyen szerepet játszhatnak a modern technológiák, például az okos eszközök, vagy az orvosi alkalmazások az egészség megőrzésében, illetve a betegségek kezelésében? Egyrészt van, amikor nem feltétlenül kell orvosi beavatkozás, de a beteg nagyon sokat segít saját magának is. Például, hogyha folyamatosan méri a vérnyomását, ezt egy okos eszköz, akár a telefonja tárolja, és ezt meg lehet mutatni egy orvosnak például, hogy alakult mondjuk az elmúlt héten, vagy az elmúlt hónapban a vérnyomás. Ugyanez vonatkozik a vércukorra is például. Vannak olyan eszközök most már Magyarországon is használatban, hogy az úgynevezett okos tollak cukorbetegeknek. Ez azt jelenti, hogy az illetőnek van egy vércukor érzékelője, ugye ezt nagyon sok ember hordja már Magyarországon, ami folyamatosan küldi a vércukor értékeket, és ez az okos toll, ami tulajdonképpen egy inzulintoll, ez folyamatosan ezt veszi, és ő annyi inzulint fog beadni, amennyit kell. Ez egy nagyon flexibilis rendszer, de ha azt mondom, hogy a teherbeesés segítő eszközök, például, hogy a peteérés időpontját jelző eszközök, és még millió egyéb van. Ugye a másik csoport az pedig az, amit az orvos szeretne használni, ezt úgy is hívják, hogy telemedicína, tehát az orvost érdekli, hogy mi van a beteggel, bizonyos paramétereit illetően, hát nyilván fog ott ülni a beteg, vagy azért kár lenne befektetni egy kórházba. Viszont, hogyha rá van szerelve az eszköz, az interneten keresztül tudja küldeni az adatokat, otthonról is akár, vagy munka közben. Tehát a beteg otthon, az orvos a rendelőben, vagy a kórházban, és kapcsolatban vannak az eszköz segítségével, tehát látja mondjuk a fejlődés történetét a betegének. Ez így van. Úgyhogy tehát mindkét irányból azt gondolom, hogy nagyon sokat segítenek ezek a mai okos eszközök. Tulajdonképpen már meg is valósítottuk azt, amit a sorozatban is célul tűztünk ki, hogy tudnék, az lesz a sorozatunk koreográfiája, hogy előveszünk mindig egy-egy témát, és alaposan megbeszéljük. Én laikus módjára persze kérdezlek, te pedig szakemberként legjobb tudásod szerint válaszolsz, ugye? Így van. Minden olyan témára, amire azt gondolom, hogy hozzá tudok talán szólni, amire viszont nem tudok hozzászólni, arra meghívunk egy harmadik felet, egy kollégát, akinek az a specialitása.
És annyiban is speciális lesz a lakatos labor, hogy nem szervenként megyünk végig, és részletezzük mondjuk egyszer a szív, másszor a máj, harmadik alkalommal teszem azt a vese betegségeit, és ezek gyógyítási lehetőségeit, hanem mindig egy-egy témát járunk körbe. Hogy ez ne hangozzék ilyen talányosan, kérlek említsünk néhány témát, amit majd a sorozat egy-egy különálló részében meg fogunk beszélni. Hát ilyen lesz például az, hogy miért leszünk rákosak. Vagy, amit szintén kiírtunk magunknak, a depresszióról általában és nagyon konkrétan, ez is egy önálló adásnak lesz a témája, ugye? Abszolút, mint ahogy az is, hogy a D-vitamin az egy csodaszer vajon? Aztán a genetika forradalma, erről már egyszer 2-3 éve beszélgettünk, de az alatt is annyit fejlődött, hogy így mostanában utána olvastam a genetika, hogy külön jó lesz erről hallani az aktualitásokat. Az is egy érdekes téma lesz, hogy azt gondoljuk, hogy a kávé finom, de veszélyes. Biztos, hogy veszélyes? És erről is van mondandód legalább 40-50 percnyi, ugye? Igen, úgy néz ki. Itt van még egy téma, amit szintén egyik adásunk tárgyaként majd megbeszélünk, az éhség, evés, jól lakottság szabályozása. Miért nem tudjuk abba hagyni az evést? Hát ez is egy nagyon érdekes kérdés, de hasonlóan nagyon érdekes, hogy mi az, hogy memória. Egyáltalán meg tudjuk érteni, hogy mi az, egészen más a memória, mint amit legtöbbször hiszünk. Jó szertágazó hiszünk. lesz, tehát nagyon sok témát fogunk felülni. Még egyet kiírtunk, és ezzel tovább nem is csigázzuk a nézőket, hallgatókat, amikor keressük a láz okát. Nyilván ez is majd sokfelé szertágazó téma lesz, ugye? Igen, mert ez egy nagyon gyakori dolog, hogy valaki lázas, és sokszor előfordul az is, hogy nem nyilvánvaló az oka. Ilyenkor mit lehet tenni? És mint ahogy mondtad, nem mindig te fogsz minden témát kifejteni, hanem amikor nem a te szakterületeidet érintő kérdés kerül terítékre, ugye akkor vendég előadót, valamelyik a témában járatos orvos kollégádat is leültetjük ide az asztalhoz. Azt nagyon csúnya dolog lenne állítani, hogy én mindenhez értek, mint ahogy nem, és nem is szeretném ezt a benyomást kelteni, de azt hiszem, hogy ketten jól fogjuk tudni kérdezgetni a kollégát arról, hogy mi épp a téma. Mához egy hétre, tehát a jövő csütörtökön este 8-kor kezdünk. Melyik témával? Mi lesz a sorozatnyitó téma? Az első témánk az lesz, hogy kövér, vagy lefogyott, gyorsan dobog esetleg a szíve? Mindennek a pajzsmirigy lehet az oka? Ezt fogjuk körbejárni. Tehát, ha érdekli önöket a saját egészségük, és gondolom érdekli, ajánlom, kövessenek bennünket a Lakatos Laborban, először tehát mához egy hétre, február 6-án, csütörtök este 8 órakor, és aztán az egyik csütörtök este vagy a hagyományos podcasttel jövünk, a másik csütörtök este 8-kor pedig egészségügyi sorozatunk a Lakatos Labor egy-egy epizódjával. Tehát így a következő hetekben, hónapokban, május végéig tulajdonképpen minden csütörtökükre este 8-tól igényt tartunk. Most pedig adunk egy pár perces kedvcsináló előzetest a Lakatos Labor című új sorozatunk néhány első adásának témájából. Minden alkalommal egészségről, betegségekről, esetleges megelőzésükről fogunk beszélgetni dr. Lakatos Péterrel, a Semmelweis Egyetem belgyógyászati és onkológiai klinikájának professzorával. Ezért is ez a sorozat címe Lakatos Labor. A pajzsmirigy hormonok az életünk minden egyes apró részletébe beavatkoznak, a fejünk tetejétől a lábujjunkig. A súlyosabb betegek azok ki tudják enni a hűtőszekrényt. A pajzsmirigy alulműködés az ország kb. 2-3% érinti, tehát ez egy nagyon gyakori probléma, és a nagyon hasonló nagyságrendű a pajzsmirigy túlműködés is. Ez 5-600 ezer ember, ha jól számolom, ez ugye? minimum, ha nem több. Általában milyen tünetekből lehet felismerni a pajzsmirigy gyulladást? Ha krónikus gyulladás van szó, semmilyenből, mert nincs tünete. Az elmúlt 30 évben 2-3-szorosára nőtt a pajzsmirigyrákok száma. És ez összefüggésben van Csernobillal? Ezt gondolják, de nem. És miért jött divatba az utóbbi 10-15 évben a D-vitamin? Kiderült, hogy a fejlett országok lakosságának a döntő része D-vitamin hiányos. A D-vitamin mindenre hat, és ugye ez mindig gyanús. Azok körében, akik nem voltak D-vitamin hiányosak, a Covid fertőzés is kevésbé súlyosan zajlott le, és a halálozás kisebb volt. Azt mondod, hogy ez már bizonyított? Igen. Magyarországon a lakosság teljes D-vitamin ellátása ez kb. 10 milliárd forint lenne egy éves szinten, de cserébe több mint 200 milliárdot lehetne megspórolni.
hogy jön a csontritkuláshoz a gímszarvas? A szarvasnak van egy specialitása, amikor is csontritkulásos lesz minden évben egyszer, de ezt meg tudja magának gyógyítani. De ez nem törvényszerű, hogy azért, mert valaki 80 éves, annak meg kell görbülnie. Inkább a nőket érintő betegség, mert valonnan nekem úgy rémlik, 2-1 az arány van a nők javára. vannak-e olyan tünetek, amelyekből könnyebben felismerhetők a csontritkulás jellemzői? Van egy olyan tünet, ami relatíve korán jelentkezhet, a testmagasság csökkenést. Amit lehet tenni az az, hogy az emberek elmennek például csontsűrűségmérésre. Nagyon sokan azt gondolják, hogy a szeretet és a szerelem az valamiféle isteni ajándék. Hát lehet, hogy így van, azonban nagyon sokat tudunk a biokémiájáról és az élettanáról is. Amikor valaki szerelmes, akkor csak ő meg én vagyunk. Nem fér bele más. Erre mondjuk, hogy akkor nem vagyunk normálisak, amikor igen, szerelmesek ez pontosan vagyunk. így van. A szeretet az tulajdonképpen maga a nyugalom, a megbízhatóság. Most az oxitocin szerepének a megismerésében elég jelentős szerepet játszott a préripocok. Van ilyen vizsgálat egyébként, hogy szippantanak Persze. oxitocint, és akkor nézik a hatást? Hogy könnyebben értjük-e meg egymást, tehát, hogy ő elfogadja az én nézetemet, én elfogadom az övét. Ez az új generáció a gyors örömszerzésre megy. Információ, öröm. Van-e alternatívája, ha már ezt érintettük, a szeretet, illetve a szerelem nélküli életnek? Hát hogy ne lenne? Na mi? Hát az önszeretet. Hát ez lesz a Lakatos Labor egészségügyi új sorozat itt nálunk, a jövő csütörtök este 8-tól 7-ről 7-re. A következőkben pedig Szabó Andrással, a Direkt 36 újságírójával, szerkesztőjével beszélgetek, aki e héten kedden harmadikként kapta meg a Szente László díjat. 2,5 éve annak, hogy meghalt kollégám és barátom, Szente László, a kiváló rádiós, televíziós szerkesztő, riporter. Szente Laci élete és munkássága példa a 21. századi minőségi újságírásra, de mert visszahúzódó természetű volt, a szűk szakmai közösségen kívül elegen nem tudtak kiváló szakmai riporteri teljesítményéről. Kollégánk emlékére és nevének fenntartása érdekében 2022-ben Rangos Kati kolléganőmmel együtt díjat alapítottunk. A díjat minden év január 28-án Szente születésnapján adjuk át annak az újságírónak, riporternek, aki különleges tehetségét, megkérdőjelezhetetlen szakmai tudását és kérlelhetetlen alaposságát nem tudja vagy nem akarja céltudatos önérvényesítéssel párosítani, ami ha valakire, Szente Lacira fokozottan igaz volt. Olyan újságírók, riporterek nevezését vártuk az újságok, tévék, rádiók és online felületek főszerkesztőitől, akik maguk biztosan nem pályáznának erre a díjra. A pályázatok elbírálására még 2022-ben kuratóriumot hoztunk létre, mi ketten, tehát a díj alapítói ennek munkájában, a díj odaítélésében természetesen nem veszünk részt. A díjról döntő testület egyik tagjától, Hadas Kriszta szerkesztő riportertől tavaly, október 31-én sajnálatos módon búcsút kellett vennünk, a testület így kicsit átalakult. Majtényi László, az Eötvös Károly Közpolitikai Intézet elnöke, a kuratórium vezetője, tagjai pedig Moskovics Judit, az első Szente díjas, aki az RTL Házon kívül című műsorának szerkesztő riportere, Papréka Kinga, újságíró és aktivista, Kotrocó Róbert, az RTL hírigazgatója, és Dul Szabolcs újságíró, politikai elemző. A Szente László díjat, ami Sipos Marica és Botos Péter iparművészek üvegplasztikája, plusz nettó 1 millió forint, ebben az évben is a Direkt 36 oknyomozó portál, pontosabban annak egyik munkatársa, Szabó András nyerte el, tavaly ugyancsak a Direkt 36-tól Virt Zsuzsanna volt a Szente díjas. Ez alkalommal meghívtam ide beszélgetni az idei díjnyertest, Szabó Andrást. A korábbi években az előző díjnyertesektől is megkérdeztem, öntől is megkérdezem, önmagától pályázott volna a Szente díjra? Volt már olyan díja, amire pályáztam, de leginkább a szerkesztőm Pető András szokta így a karrieremet ilyen szempontból egyengetni. Főszerkesztője Pető András úgy jellemezte önt, hogy nem nagyon ismer önnél
lelkiismeretesebb, alaposabb, egyben szerényebb újságírót, és ezt jellemző történetként írta le, hogy amikor pár éve kiderült, önt is megfigyelte a kormány a Pegasus kémszoftverrel, akkor ugyan kereshette volna nyilvánosságot, tündökölhetett volna a hős áldozat szerepében, de ön inkább a háttérbe húzódva folytatta a munkát. Nem mellesleg, írta ő ugyanolyan elszántsággal, mint korábban, tehát nem ijedt meg az ön ellen végrehajtott megfigyelési akciótól. Hogy az ember ilyen vérmérsékletű, ez születési adottság, vagy tudatosan alakította ilyenné magát? Inkább a vérmérsékletem. Tehát én azt gondoltam, hogy mindig sokkal fontosabbak a cikkeim, meg a munkáim, amit csinálok, mint hogy ezekről beszéljek, és a Pegasusnál is azt éreztem, hogy inkább próbálok a munkámra koncentrálni, forrásaimmal való kapcsolattartásra fókuszálni, velük beszélgetni, őket megnyugtatni, őket megtartani, mint hogy én erről beszéljek a nyilvánosságban. Egyébként, ha már szóba került, a Pegasus kémszoftverrel történt kormányzati megfigyelési akciónak lett valami következménye, elsősorban az ön személyes, illetve szakmai életében? Én 2009 óta foglalkozom Fidesszel, 2010 óta meg a kormánynak a különböző döntéseit próbálom megérteni, és miután publikáltuk a Pegasusos cikkeket, utána azért a forrásaimnak egy része eltűnt. Voltak olyan kormányzati források, akik ugye zokon vették, hogy mi ezeket a cikkeket publikáltuk. Volt, aki azt mondta nekem, hogy ezzel milyen politikai vizekre vesztünk, ilyen kommunikációs, információs háborút kezdtünk indítani a kormánnyal szemben, tehát egy-két forrásom emiatt eltűnt. A másik következménye pedig az lett, hogy valahogy én is, meg azok az emberek, azok a kormány közeli figurák, akikkel találkozom, hogy jobban figyeltek a biztonságra. Tehát, hogyha egy-két példát mondhatok, van olyan kormányzati forrás, akinek egy ilyen magasabb irodaháznak a tetején van a irodája, és amikor megyek hozzá, akkor ő nem is mond semmit, elveszi a telefonomat, fogja a saját telefonját is, kinyitja az ablakot, mind a két telefonunkat kiteszi a párkányra vagy az erkélyre, becsukja az ablakot, és akkor utána mondja, hogy Pszeusz András, akkor miről beszélgessünk. Borzasztó, hogy ilyen korban és ilyen országban élünk. Ahogy tudom, 24 éve, 2001 óta dolgozik újságíróként, szakmai gyakorlatát többek között a Népszabadságnál töltötte, majd 2004-től kis megszakítással 2014-ig az akkor még progresszív Origónál dolgozott, de 2014 nyarán, amikor elindult az Origó szétverése és menesztették a főszerkesztőjüket, a lap számos munkatársával együtt ön is felmondott. Ezután másfél évet töltött a VS.hu-nál, majd 2016 nyarán kezdett el dolgozni a Direkt36-nál, tehát közel 9 éve. A Direkt36-nál, ezt már a honlapjáról vettem, elsősorban az orosz-magyar kapcsolatokkal, ezen belül a paksi atomerőmű bővítésével, illetve az Orbán kormány döntéshozatalának folyamataival foglalkozik. Mindig is újságíró akar lenni? Az ELTE történelem politikai-elmélet szakra jártam, és így az órák, szemináriumok után mindig mentem a könyvtárba, és újságot olvastam. Népszabadság, Magyar Nemzet, Magyar Hírlap, ez a 90-es évek végéről beszélünk, és én imádtam könyvtárba újságokat olvasni, és én azt gondoltam, hogy a legfantasztikusabb dolog a világon az lehet, aki a cikkeket írja, tehát ők még hamarabb értesülnek a történésekről. És akkor én ilyen elsős, másodéves egyetemista koromtól kezdve én csak az újságírás érdekelt, utána a kommunikáció szakra is felvételiztem, és tök nagy álmom teljesült, amikor oda kerültem az Origóhoz, és élesbe is tolhattam. Na most nagyot ugorva már az időben és a térben, a Szentel László díjra 3 munkájával, pontosabban 3 részes cikk sorozatával pályáztatta önt főszerkesztője, amely az egyre súlyosabb problémákkal küzdő magyar gazdasággal foglalkozott, amelynek irányítását Orbán Viktor és néhány bizalmasa uralja közel másfél évtizede. Milyen aspektusból leplezte le ezt a kormányzati sajátos működési mechanizmust? Volt itt 26%-os infláció, volt itt 2022-ben 430 forintos euró, tehát hogy mégis hogy jutottunk ide. Nyilván ugye a döntéshozatali folyamatot próbáltuk itt is megérteni, és ennek a végeredménye egy 3 részes cikk lett. Az első részben azzal foglalkoztunk, az Matolcsy Györgyről szól. Orbán-Matolcsy viszonyára fókuszáltak, sok pikáns részletet föltárva. Így van, tehát hogy ők ketten hogyan találtak
találtak egymásra, egészen odáig, hogy a kettejük kapcsolata hogyan romlott meg, hogyan jutottunk el oda, hogy 2020-22 környékére már a kormányon belül azon kezdtek gondolkodni, vagy attól féltek, hogy mi van, ha Matolcsinak miniszterelnöki ambíciói vannak. A második cikkünkben pedig Nagy Márton gazdasági miniszterre fókuszáltunk. Ez gyakorlatilag azt járja végig, hogy Orbán Viktor mellett Nagy Márton hogyan vette át Matolcsi helyét, hogyan lett gazdasági témákban a fő megmondó embere Orbán Viktornak, és a rövidtávú politikai érdekeit gazdasági fronton hogyan tudja kielégíteni Nagy Márton. Illetve ha szabad kiegészítenem, az információi szerint olyan döntéseket is bevállalt Nagy Márton, amelyeknek káros hatásaival ő maga is tisztában volt, tudta, de nem ellenkezett a miniszterelnökével. Abszolút ilyenek voltak például az ástoppok, amiket ugye a 2022-es parlamenti választási kampány idején hozott meg a kormány. Én úgy tudom, hogy amikor a kormányülésre bekerült ez a téma, a miniszterek, kormánytagjai tisztában voltak ezzel, hogy bár ugye kommunikáció az, hogy az infláció ellen hozzák ezeket a lépéseket, tisztában voltak a kormány, ez valójában generálni fogja, tehát még tovább fogja növelni az inflációt, de mégis ugye a rövid távú politikai cél az volt, hogy a kormány csináljon valamit, aminek rövid távú politikai előnyeit tudja a kormány élvezni. Ezeknek a nagy része Nagy Márton fejéből pattant ki, tehát a második cikkünkben nagyjából ezt járjuk végig, és a harmadik az pedig magára Orbán Viktorra fókuszál. Egyszerűen azt mutatjuk be, hogy nem csak a belpolitikai kérdésekben, de a gazdaság területén is Orbán dominál. Annak ellenére, hogy kibuktak nála komoly hiányosságok is, de ennek ellenére ő vált, miután ő a miniszterelnök, a gazdaságpolitika első számú irányítójává. Ez a harmadik résznek az összefoglalása. Abszolút igen, és onnantól kezdve a politika hogyan vált jóval fontosabbá, politikai érdekek hogyan váltak fontosabbá a szakmai szempontok helyett a gazdasági döntések meghozatala során. Érdekelne kicsit az ön munkamódszere, hogy jut bizalmas információkhoz, hiszen aki önnel szóba áll, nyilván mind tudja, hogy újságíró, ráadásul oknyomozó portál, meghatározó munkatársa. Akkor miért beszélnek, miért állnak szóba önnel? Olyan embereket keresünk meg, akik azért valamilyen szinten vagy ismerjük őket, tehát én mondjuk 2009-2010 óta ismerem őket, és az elmúlt években azt gondoltam, hogy megbízhatóak, vagy pedig tudjuk, hogy van valamilyen motivációjuk, hogy érdekük beszélni, vagy szeretnének reflektorfénybe kerülni, vagy épp valamilyen fontos pozícióból elmozdították őket, és valamilyen szinten a bosszúvágy dolgozik bennük, de például, hogyha ők elmesélnek egy történetet, vagy valami jelenetet az ő elmondásuk alapján rekonstruálunk, akkor próbálunk még más forrásokat keresni, akik szintén mondjuk jelen voltak. Egyfajta ellenőrzést is azért beiktatnak. Tehát rengeteg energiát ülünk azért abba, hogy ezeket a dolgokat leellenőrizzük, és valid információkat közöljünk. Mondjuk ez a díjnyertes 3 részes cikksorozata hány hónapig készült? A 2024-es évnek a nagy része, amikor épp nem kegyelmi ügyeztem, meg mással foglalkoztam, akkor a nagy része azért ezzel a cikkel. Egy komplett év lehet mondani. Egy év nagyjából ráment, igen. Volt olyan esete, amikor a cikkének érintettjei megpróbáltak nyomást gyakorolni önre vagy a szerkesztőségükre? Ha jól emlékszem, 2020 környékén publikáltam egy olyan cikket, ami arról szólt, hogy az Exim Bank, egy ilyen magyar állami tulajdonban lévő bank, egy ilyen belvárosi ingatlan üzlethez adott ilyen gigantikus nagy mennyiségű hitelt, és az Exim Banknak egy ilyen belső dokumentumát megszereztem, ami arról szólt, hogy ez a belső anyag hát felhívja a figyelmet arra, hogy ez miért kockázatos ez az üzlet, milyen problémák vannak. Az Exim Bank erről nem vett tudomást, és megadta a hitelt, erről publikáltam egy cikket, és ezt követően az Exim Bank feljelentést tett, rendőrségi feljelentést ennek az anyagnak a kiszivárgása miatt, és ott a rendőrség meg úgy döntött, hogy első körben nem az Exim Bankot kérdezi meg, hogy juthatott ki innen az anyag, hanem engem idéztek be tanúként, ahol a Direkt 35 egyik ügyével mentünk, hogy jól emlékszem, Gyorskocsi utca, egy ilyen nyomasztó pincehelyiség, és akkor hát nyilván ott kérték a rendőrnyomozók, hát hogy mondjam el a forrásomat, honnan volt, meg a
az anyag, de a Pegazus sztori után is, bár én az első cikknek a publikálásába nem vettem részt, tehát Panyi Szabolcs kollégám és Pető András kollégám írta a cikket, de ugye egyik érintett voltam, és ott pedig egy ilyen, jól emlékszem, egy ellenzéki képviselő feljelentése miatt az ügyészség ott is behívott mindhármunkat. Nyilván a listát szerették volna megkapni. Például megkérdezték, hogy tagja vagyok-e, nem tudom, bármilyen ilyen szélső baloldali, szélső jobboldali szervezetnek, bármilyen bűnszervezetnek tagja vagyok-e, törekedtem-e a Magyar Köztársaság törvényes rendjének a megdöntésére, és ez egy másfél órán keresztül ilyen kérdések, és az is egy ilyen földszinti, ilyen rácsos ajtó, tehát elég ilyen nyomasztó volt a légkör, tehát ez nem volt egy jó élmény. Az ilyen megviseli? Stresszes tud lenni, de hát hosszabb ideig tényleg nem foglalkoztat, de azért abban az 1-2 hétben azért nyomaszt. Hány olyan írása volt pályafutása 24 éve alatt, amelynek után követése során jelentős változások történtek, amikor a munkája, írása közvetlenül befolyásolta a döntéshozatalt? Erre például emlékszem, amikor az Origóban dolgoztam 2014 előtt, akkor mondjuk a munkám része volt, hogy bejártam a parlamentbe, és mondjuk megpróbáltam rekonstruálni, hogy a Fidesz frakcióülésein mi történt. És az egyik ilyen cikkem után az eljutott hozzám, hogy akkor Rogán Antal volt a Fidesz frakciónak a vezetője, és akkor nagyon ki volt akadva, olyan dühös volt, hogy ez az újságcikk hogy született meg, ennek az újságírónak kiszivárogtatott, belső nyomozást fog indítani, tehát ott Rogán Antal azt tudom, hogy mérges volt miattam. A Pegazus ügynél kifejezetten nem tudom, hogy engem miért hallgattak le, vagy a telefonomra miért telepítettek kémszoftver, de ott azt gyanítom, hogy az lehetett az ügye, hogy annak akartak utána járni, hogy én milyen fideszes, milyen kormányközeli figurákkal beszélek. De hogyha még egy konkrét ügyet mondhatok, amikor Karácsony Gergely 2019-ben megnyerte a főpolgármesteri széket, miután ő 1 éve már ott ült a hivatalába, írtunk egy ilyen komolyabb cikket az első 1 évéről, milyen konfliktusok voltak a Városházán, és volt az egyik helyettese, Dorosz Dávid, aki főpolgármester helyettes volt, Karácsony Gergelynek a párttársa. És az előző ciklusban, igen. Igen, és hát róla azért nem túl szépeket írtunk, hogy mennyire nem csinál semmit ezen a főpolgármester helyettesi poszton, és a cikkünk megjelenése után ő bele is bukott, le is mondott, és leváltotta. Ennek hatására úgy gondolja? Én azt gondolom, hogy igen. Az extra nehézségű magyar körülmények ellenére, és ez igazán érdekel, mit szeret ebben a hivatásban, az oknyomozó újságírásban? Szerintem vannak egy csomó szépsége ennek a szakmának. Mondjon csak 2. Az egyik az, hogy minden apró részletet leellenőrizhetek, ha azt le kell írnom, hogy nem tudom, Orbán Viktor háza mellett hány fa van, akkor le tudok oda utazni, meg tudom számolni, hány fa van. Tényleg az ember aprólékos tud lenni, és ez nagyon jó, hogy minden mondatomért tudom vállalni a felelősséget, hogy tényleg úgy van, mert leellenőriztem, megnéztem, ott voltam. A másik dolog meg, hogy tök jók, hogy a cikkeink időtállóak. Tehát, hogyha eltelik egy pár év, amit mondjuk az orosz-magyar kapcsolatokról írtunk, kirobban az orosz-ukrán háború, azokat a cikkeket elővették mások, hivatkoztak rájuk, tehát időtállóak emiatt a cikkeink. Szerintem az tök jó, hogyha vannak olyan szerkesztőségek, vagy mondjuk ott van a Direkt 36, akik törekednek, hogy minél többet megtudjunk, be tudjunk bizonyítani dolgokat, dokumentumokat szerezzünk. Itt volt az egész Pegazus ügy, tehát ez hihetetlen volt számomra, hogy Magyarországon megtörtént, hogy a magyar kormány úgy dönt, hogy újságírókat hallgat le, egy olyan kémfegyvert vett be újságírók ellen, amit más országban terroristák meg drogkártelek vezetői ellen bevetnek olyan emberek ellen, mint mondjuk én, aki emberekkel beszélget, politikusokkal beszélget. Ez kiderült. Na de következménye viszont nem lett ennek sem. Magyarországon irreális azt elvárni, hogy megjelenik egy cikk, és utána nem tudom, x héten belül kattan a bilincs. De szerintem hosszú távon igenis számítanak az ügyek, tehát hogy akár a kormányt mennyire erodálja egy ügy, azt szerintem évek múlva derül ki. Az idők során, ahogy utána olvastam, rendesen díjazták is önt kiváló szakmai teljesítményért. 2010-ben minőségi újságírásért díjat, majd 2011-ben a Göbölyös Soma díjat
díjat megkapta, és most itt van ez a Szente László díj. Azt egyébként mire véli, ha már a díjazásról van szó, hogy a Direkt 36 neve mindig előkerül. Szinte nincs olyan díj, nincs olyan díjátadó, már úgy értem, hogy újságírói szakmai, ahol ne tüntetnék ki önöket. Miben áll a Direkt 36 szakmai sikerének a titka? Szerintem nagyon jó a módszerünk, tehát a Pető András, ugye az újságnak a főszerkesztő, Egyesült Államokban dolgozott, Washington Postnál is oknyomozó részlegénél megfordult, egy nagyon jó metodikát honosított meg. A mi cikkeink úgy készülnek, van egy újságíró, aki elkezd a sztorin dolgozni, és akkor mellé van dedikálva egy szerkesztő, aki napi szinten követi, megbeszéli vele, egyeztet vele. Miután nem tudom, pár hét, pár hónap után annyi infót összegyűjtött, hogy az újságíró, a riporter megírja a cikket, szerkesztővel egyengetve összeraknak egy első vázlatot. Ezt az első vázlatot megkapja egy második szerkesztő, aki szinte szűz szemmel nagyjából tudja, hogy miről van szó, de napi szinten nem annyira volt benne a munkafolyamatban, ő is megnézi, vannak javaslatai, amiknek érdemes utána nézni, milyen információkat érdemes még beszerezni. Miután ez is megvan, utána mi minden érintettet, tehát akiről bármit leírunk a cikkben, megnevezzük, minden érintettet megkeresünk nagyon-nagyon részletes kérdéssorokkal, hogy abszolút, tehát bármilyen félreértés van, bármit mi adott az illetőről feltártunk, tudjon rá reagálni, egészítse ki, módosítja, stb. Miután ezt megcsináltuk, minden cikknek készül egy ilyen fact-checkelt, lábjegyzetelt változata, ami azt jelenti, hogy lábjegyzetet kell tenni minden névhez, adathoz, számhoz, tényhez. Ugye az ember még egyszer le tudja ellenőrizni, hogy az illető tényleg annyi éves, tényleg ott születette, tényleg úgy hívják, stb. Ennél a gazdasági cikknél például az ugye 3 részes volt, de mindegyik résznél legalább nekem 100 fölött volt a lábjegyzetem. Miután megvan ez a lábjegyzetes dolog, utána megkapják a jogászok, akiknek még ugyancsak van számos javaslatuk. Tehát ezzel a módszerrel ugye egyrészt a szakmai hibákat, tévedéseket is ki tudjuk küszöbölni, másrészt meg ugye annyi szem látja, annyi nézőpont bejön, hogy tök jó, tökéletes anyagok tudnak születni. Szóval minőséggel magyarázza, hogy nagyon aprólékosan és nagyon minőségileg dolgoznak. Így van. Tehát ez minden kézműves gyakorlatilag a cikkeinkben. Végül egy kicsit erre a mostani díjra térve. Szente László munkáit a rádióban valaha is hallotta, vagy kicsit most, hogy Szente díjas lett, utána járt? Én Szente Lászlóról akkor hallottam igazán, amikor a díjat megalapították, és az első díjazottak megkapták a díjaikat, utána olvastam utána annak, hogy ő ki volt, mi volt, hol dolgozott, de én személyesen nem találkoztam vele, nem volt semmilyen nexusom ő vele. Hát annyit elég, ha megjegyez, hogy mondjuk ennek a korosztálynak, ahová én is tartozom, ő volt a legjobbja. A legszerényebbje és a legjobbja. Gratulálok önnek, biztosan mondhatom, hogy az idén is a legjobb helyre, a kiírás szempontjainak megfelelően a legkiválóbb újságíróhoz került a Szente László díj, és aki a direkt36.hu-t, azon belül is az ön cikkeit rendszeresen olvassa, remélem jó sokan, ezt tanúsítani is tudja. Köszönöm szépen. Nagyon szépen köszönöm, és azt is, hogy itt lehettem. Szabó Andrással, a Direkt36 oknyomozó portál újságírójával, szerkesztőjével beszélgettem, aki a 2022-ben alapított Szente László díjat a héten kedden, Szente születésnapján harmadikként kapta meg. És akkor már a mai maratoni podcast vége felé közeledve elmondom, hogy a következő új beszélgetéssel előreláthatólag 3-4 hét múlva jövök, de ne feledjék, hogy mához egy hétre, csütörtök este 8 órakor elindítjuk a Lakatos Labor című egészségügyi témákkal, kérdésekkel foglalkozó új sorozatunkat. Addig is ajánlom figyelmükbe korábbi podcastjainket, például a Buda Péterrel tavaly novemberben készült beszélgetést, amely arra a leegyszerűsített kérdésre adott igen összetett választ, hogy mi minden következik Trumpból, Trump újraválasztásából. Ahogy azt az utóbbi napokban már láthatjuk, olvashatjuk is, Buda Péter egyenesen vátesznek bizonyult ebben a beszélgetésben. Nagyon-nagyon sokan vagyunk, és egyre többen vannak körülöttünk olyanok, akik más kultúrát képviselnek. Ez nem feltétlenül rasszizmust jelent, bizonyos embereknél igen. Nagyon sokaknál egyszerűen egy kulturális otthontalanság érzetet, ami félelmet kelt az emberekben. Ezekre az emberekre elképesztő
hatékonyan lehet hatni akkor, hogyha meglovagoljuk ezeket az érzelmeket, hogyha feltupírozzuk ezeket a félelmeket, ha azt a képet vetítjük eléjük, hogy csak én tudlak megmenteni téged ettől a kiszolgáltatottságtól, mert irtózatos migráns hordák várnak a határon, és próbálják elvenni az otthonodat és az identitásodat. Van probléma a migrációval az Egyesült Államokban, vagy Európában is, de ennek nyilván a megoldása nem az, hogy felgerjesztjük ezt a félelmet, hanem azokat az intézkedéseket meghozunk, amelyeket kell. Ugyanez egyébként a probléma érvényesül a szexuális másságokhoz fűződő kapcsolat terén. Ebben is lehet riogatni az embereket. A gyerekek átoperálásával is lehet riogatni az embereket. Ugye Trump nem tartotta vissza magát attól, hogy olyat mondjon, ezt magam saját fülemmel hallottam, hogy nem tudhatjuk azt, hogy a gyereket elengedjük reggel az iskolába, hogy fog hazajönni. Utalva arra, hogy mintha az iskolákban, az Egyesült Államokban arra készülnének, hogy egyik nap elmegy a gyerek az iskolába kislányként, és kisfiúként jön haza, vagy éppen fordítva. Nyilvánvalóan nem igaz, amit mond, viszont lehet az emberekre hatni, ezeket lehet szépen gerjeszteni, erre rászállt a közösségi média, adott esetben ebbe beszállhatnak azok a fajta másik államtól származó erők, akiknek érdeke az, hogy destabilizáljon az Egyesült Államok, és sajnos van az a réteg, aki fogékony az ilyen szintű impulzusokra. De szívesen rábeszélem azokat, akik nem látták, hogy nézzék vagy hallgassák meg a Szatmári Őrs evolúcióbiológussal december elején készült podcastünket. Ebben sok más mellett arra a kérdésre kerestük a választ, hogy vajon az emberiség a 8 milliárdos létszámával és dominanciájával eljátszotta-e a maga evolúciós lehetőségeit, és következik-e a szükségszerű összeomlás. Az, hogy ezeket a problémákat megoldjuk, az elsősorban társadalmi innovációkat kíván. Tehát például azt, hogy elfogadjuk azt valamilyen mechanizmus révén, hogy igenis az egy jó ötlet, hogyha bizonyos dolgokról lemondunk. Ez idő szerint csak címmondatokban felsorolná, hogy mi minden nem stimmel az ökoszisztémában, ami az összeomlásig elvezethet. Az egyik az, hogy egy nagy kihalási hullámban élünk, ami jelek szerint akkora lesz, mint ami az aszteroid után történt, ugye, amikor a dinoszauruszok kihaltak, tehát ez egy nagyon tényleg masszív kihalási hullám, csak ez antropogén eredetű, az emberek tevékenysége következtében történik. Meg lehet nézni, hogy milyen ütemben halnak ki a fajok, és lehet látni, hogy nagyjából az ipari forradalommal kezdődött a tömeges kihalás, és ez egy exponenciálisan gyorsuló folyamat. Tehát ez az egyik probléma. Tehát a biodiverzitás csökken, a fajok egyre gyorsabban tűnnek el. Félreértés ne essék. Van a kihalási sebességnek egy ilyen business as usual szintje, mert az evolúció folyamatosan darál, új fajok jelennek meg, mások meg kihalnak. Tehát magyarul többen halnak, mint ahány új jelentkezik? Vastagon. Másik probléma az, ami sajnos szintén összefügg a klímaváltozással is, az új fertőző betegségek megjelenése, ez a második. A harmadik pedig az, hogy nem tudjuk, hogy az ökoszisztémák mikor omlanak össze olyan mértékben, amely az emberiség létfeltételeit fenyegeti. De érdekes lehet bepillantaniuk Epres Ilona történetébe. A vele készült podcastet karácsony előtt tettük ki. Ebben vendégünk elmesélte, hogy hogyan, miért vállalta közel 60 évesen, hogy kihordja és megszüli lánya és veje gyerekét, mivel a fiatalok hosszú évek alatt igen sokszor próbálkoztak Lombik programmal, az orvosi beavatkozásokra kisebb vagyont is ráköltöttek, de a rengeteg beültetés sajnos nem járt sikerrel. Kinek jutott az eszébe, illetve kivetette fel első észben, hogy a reménybeli nagymama, azaz ön hordja ki a gyereket? Hát én már nagyon rég mondtam neki ezt, hogy én megpróbálnám. Olvastam nagyon sokat ilyen témában, és a világ minden tájáról előfordult már ilyen. És én éreztem magamban, hogy képes vagyok rá. És amikor ez a nagyon szörnyű eset történt, mikor meghalt az a kisbaba, az ember ilyenkor olyan helyzetben van, hogy bármire képes, de szó szerint bármire. És én beszéltem egy orvossal, akinek elmondtam, és ő azt mondta, hogy mi nem próbálom meg én. Mivel
Teljesen egészséges vagyok, jó állapotban vagyok. Hány éves volt ekkor? 59 voltam. Kimentem a Bernadetthez, és elmondtam neki, hogy ezt egy orvos is mondta, és ugye ő mindig azt mondta, hogy nem, mert ő nagyon féltett engem. Azt mondtam neki, hogy mondom, figyelj ide, most semmi nem történik. Elmenjünk az orvoshoz, beszélünk vele. Megnéz engem is, bár én úgy éltem az életemet, hogy nem tettem tönkre. Tehát én nem dohányzom, nem iszom, nem drogoztam. És az orvos megnézte, egy pár lelet akkor már kész volt, és annyit kérdezett, hogy jó, akkor belevágunk. És ha a tavalyi podcastjainkből egy keresztmetszetet, áttekintést is szeretnének látni vagy hallani, ajánlom figyelmükbe a január legelején közzétett Best of adásunk első és második részét. És az előbbiekkel együtt természetesen az archívumunk is áll a rendelkezésükre, a nem kevesebb, mint 331 oda feltöltött anyaggal. Ezek mind-mind egykori televíziós tevékenységen munkadarabjai. Akinek ahhoz van kedve, több tucat szórakoztató műsor és műsorrészlet közül válogathat, de az archívumban meg annyi közéleti, politikai beszélgetésemből is találhatnak érdeklődésüknek megfelelőt, mint ahogy tudományos témákat taglaló interjúkból sincs hiány az archívanyagok között, és akinek ahhoz van kedve, remek világsztárokkal a 90-es, 2000-es években készült interjúimat is megtekinthetik, korosztálytól függően újra vagy először. Vagy az egykori átverős álinterjú sorozat darabja is már mind fent vannak a YouTube oldalunkon, mint ahogy az Én mozim sok szép lírai történetét is meg lehet nézni újra vagy először. Az archívum tehát mind a 331 anyagát a youtube.com Friderikus Podcast oldalának 6. vízszintes sorában találják. A szokásos podcastünkkel előreláthatólag tehát 3 vagy 4 hét múlva jövünk, de mához egy hétre a jövő csütörtök este 8 órakor premier tartunk, mégpedig az új egészségügyi témákkal, kérdésekkel foglalkozó sorozatunk, a Lakatos Labor premierjét. Legyen szerencsénk!